Szevasztok, üdv mindenkinek. Folytatjuk tovább, megint intro nélkül a Final Fantasy 16 végigjátszásunkat, mert hát nem olyan régen hagytuk abba. Úgyhogy pörgetjük tovább pontosan onnan, ahol befejeztük. Ugrottunk az időben, 5 év távlatában. Clive, aki most már Sid, teljes mértékében kirobbantotta a lázadást, a polgárháborút, kinek hogy tetszik, a felszabadítást, a tetkósok elnyomottak és kirekesztettek új világának megteremtését, amelynek alapja az lehet, hogy elpusztítjuk az anyakristályokat, amelyek túlhasználata, kihasználata, elhasználata tönkreteszi a földbolygót magát, ezzel pedig az emberiséget, akik háborúra kényszerülnek, de hát nem mindenki elégedett azzal, hogy mi itt kiszítottuk ezt a lázadást. Mint láttuk, vannak emberek, akik nem szeretnének felszabadulni, és köszönik szépen, fejezzük be áldatlan tevékenységünket, amelyet erőszakkal mi elkövetünk, de Clive Sidnek tett ígéretét betartva folytatja az ügyet, és hát Jill-lel az oldalán, valamint a jó kutyus Torgállal megpróbáljuk itt a politikai mahináció közepette önmagunk saját kis csoportjaként lázadozva megmenteni a világot a pusztulástól, hogy egy híres csapatot idézzek. Üdv srácok mindenkinek még egyszer, szevasztok! Csilla, Miami, Dóri, köszönöm szépen a feliratkozásokat, Kocka vagyok, Destiny és Zense, köszönöm szépen nektek is. Ui! Abban a pillanatban már chillingel is egy új feliratkozó, aki nem más, mint Little Bird. Hello, hello. Az értesítés gyorsabb, mint a chat. Ennyire durvák ezek a dolgok. No! Hát folytassuk tovább, srácok. Continuare? Merüljünk tovább ebben a csodában. Az új bázis. A léghajó. Nice. No! Kellene egyet vendorozni amúgy, meg kéne... Jó van, nyugodjatok meg. Szét kellene nézni, hogy hol van itt a kovácsmester az új bázison, meg hol van itt az új vendor. De hát majd ráérünk megtenni, hogyha kitaláljuk, hogy mi lesz a következő küldetésünk. Egyelőre egyébként baromi hangulatos ez az új bázis, tetszik nekem. Itt a kőtáblánk. Itt van az árus néni. Túlélte az árus néni, nagyon helyes. Ez az, és akkor itt a kovács. Nagyon jó, ő is maradt. Nézzük meg akkor most, hogy miből élünk. Úgyis el lettek használva. Szerintem a potik meg minden. Igen. Na várjatok, itt találtunk ilyen korálkardot, de szerintem nem azt fogjuk használni, mert volt boss fight, úgyhogy lehet, hogy amúgy fogunk tudni új dolgokat craftolni, majd mindjárt megnézem. Az biztos, hogy potit veszünk, és lett elixír. Ó! Az elixír instant HP-t tölt. De az baj, már nem fér ki ide a slotjaimra. Mindegy. Van max HP töltő elixírunk. Lion Tonic Heart. Ja, ez meg a Limit Break-et tölti. Én maradok a Strength potinál egyelőre. Flames of Rebirth cooldown, vagy Ignition damage. Na várjál, melyik képességeket használjuk? Gírelődünk egyet, hogy itt bemelegítsük ezt az adást. Igen, ezeket nem használjuk. A Flame of Ignition az más. Itt meg a Ghost, meg a Wicked Veil-t használjuk, és ugye van 2 új elektronyos képességünk is. Mindig át kell nézzem, hogy milyen bónuszok kellenek. Jó van, köszönöm, kedves asszonyom, én csak ezt a korálkardot, ezt eladom. Egyébként jobbak a statjai, mint a mostaninak, de biztos vagyok benne, hogy lesz itt még új kard. És akkor a Breath of Fire az is mehet. És az Ignition Damage is mehet. Jó. Oké. Ezeket meg nem adjuk el. Jó. És akkor megnézzük, hogy tudunk-e itt craftolni új kardot. Hello, tiszteletem, szevasz. Ott is van az új kard. Flame Tonga neve. 180. Azt írja oda. Várja már, 195-ös.
Ja, hogy itt még tovább, de várjál. Megcsináljuk a lángnyelvet. Equip. És azt még tovább lehet craftolni a Luin boltá. Abban a pillanatban. Jó. És akkor itt majd meg kell nézni, valószínűleg craftolnunk kell új jövet is. Meg új ilyen csuklószorítót is. Fegyvert lehet fejleszteni? No. Na nézzük csak azt az új kardot. Tudom, hogy nincs fejem, de csak azért, hogy lássátok a statokat. Aha. Hát ez egy jelentősen vékonyabb bökő, mint ami volt. De nézd meg, milyen íves-míves az a kard. Azért van benne egy ilyen belező kiszögellés, vagy nem tudom szakmai nyelven, hogy mondják ezt Borsodba. De van benne egy ilyen belezőke. Jó. Azt nézzük meg, hogy milyen öven van. Metian Cross. Meg van egy ilyen 45-12-es. A csuklószorító, meg az öv is. Mit adnak azok, amiket craftolni tudunk? Hát... 39-9-es statot ad. Hát jó, de azt tovább tudom fejleszteni 42-12-esre. Jó, craftoljunk egy újat. Goldwork. Vedd föl. És van itt Battle Chain. Az meg 38. És 41-12-re lehet fejleszteni. Ezt is lecraftoljuk. Jó. Bam. Upgrade. Hát a Battle Chain nem tudom upgrade-elni, mert ahhoz hiányzik cucli. Ez nem kell róla megcsinálni. Mert ez így 38-0. Nem, akkor ezt megtartjuk. A csuklószorító az szarab. Hát mondjuk ez se jobb. Nézd meg, mert nem jobb. Nem, akkor lilát, akkor még nem kaptunk olyan övet meg csuklószorítót, ami megéri. Jó, hát akkor itt egy kicsit üresbe dolgoztam, mindegy. Amíg én itt el vagyok a felszereléssel, mindenki megérkezik legalább. Nem maradtok le semmiről. Az Invictus-t eladhatjuk, igen. Meg akkor ez, amit lecraftoltam, ez nem kell. Jó. Ja, nem kell relódolni. Rakd feljebb a fejed, úgy jobb lesz. Úristen, Dávid, basz, ez nem jutott eszembe. Köszönöm szépen, Dávid. Nagyon jó sütám kinn a nap, lehet focizni. Na, toxikus, nézd meg. Szó! Megcsináltuk az új kardunkat. A felszerelés többi része az oké. Zolinak megköszöntem a 18 hónapot. Úgyhogy folytassuk tovább a sztorit. Egy szívességet kell teljesítenünk a Viviennek, a térképészjányunknak. Itt beszélni kell ezzel a szakállas tapasztalt öreg emberrel. Harpokratésszel, ő valami bölcs tudor lesz. De igen, amúgy előtte a képességek körül is szétnézhetünk, mert ability pontunk is van. Tudjuk fejleszteni a limit break-et 2000-ért. Amúgy azt kéne. Attack while charging, inflicting multiple... Hát... Igen, ezeket a képességeket nem fejlesztjük föl, mert nem fér ki. Úgyhogy azt csinálhatjuk, hogy a meglévő képességeinket fejlesztem. Masterelem. Úgy, a közelhúzást, meg a közel teleportálást azt mastereltem. Így. Erre elköltöntük a pontokat. Na! Lawsman Harpocrates. Lawsman. Mondom, ő ilyen könyvtárosbá. So long, in fact, I had half forgotten it was mine. Welcome home, Clive. You were missed, as always. Ő a könyvtáros bácsink. Vivian asked me to return it. Elhoztunk neki egy könyvet, ugye? Egy tekercsen. Nagyon jó az új kard, amúgy baszon néz ki. Our resident scholar devours books faster than young Tet does lemon tarts. Would that I could do the same. But alas, I no longer possess the necessary constitution for such indulgence. Ez már a beszédéről kész ez a csávó.
That said, Ő egy mívelt I have ember. continued my search for mention of the creature you encountered at Drake's Head. Aha. But without access to Na the várjatok. great libraries of Oriflamme or the Dominion, I regret that I have been able to find little and less. Szóval itt a helyi könyvtárosunk Harpokratész, ő kutatja ezt az entitást, ugye Ultima a neve, aki ugye megjelent a konfrontációnál, aki meg akarta szerezni Clive-nak a testét. Megkértük, hogy kutassa föl könyvekben, hogy tudunk-e valamit erről az entitásról. De egyelőre nem talált semmit. I am sorry. Please, don't apologize. I'll send word to our associates. Még az a kérdés, hogy kíváncsi vagyok, hogy Clive mire emlékszik, mert ugye látta az öccsét egy pillanatra, amikor magához tért, úgyhogy biztos, hogy arról is lesz szó. See if they can't furnish you with more books. I fear it is not more books that I require, but the right ones. Mayhap we look in the wrong places. There are still libraries to the north. I'll see what I can do. You are too kind. There are not many in this world who would indulge the whims of a Igen, ő tired történész old egyébként historian. valóban. A bácsi. Not too tired to go filching Kubo nuts, though. Na, megjöttek a nézőim, nézd meg, ott vannak. Keeps him off the Moogle. Hush now. Ott vannak, We all know megjött a there's no fortis such thing as osztag. Moogles. Beszóltak. Azt mondták, ronda vagyok, és azt mondták, hogy első. Aye. Yet they laugh far too little for one so young. The loss of their parents weighs heavy on them. Igen, ide szaladtak, hogy However well they hide it. Clive, took much Clive, from ott us that hagytad a night. 3-as kardot. Some more ezt than others. mondták. And the wounds that remain, they are not quick to heal. Which is why we must give them all the time they need. That we must. Just as I must give you the time you need to recuperate. Good day, Clive. Good day today. Good day. Na jó. Gav will be back soon. I should get some rest while Szóval I can. alapvetően Clive azóta is kutatja, hogy pontosan mi történhetett azon az estén a fővárosban, de hogy egyelőre nem sikerült infót szerezni. Not back a blink and you're Hello, already off Tarja. solving everyone's problems. It looks good, Clive. Goes well with the scowl. I'd had that brand for so long. I'd forgotten what life was like without it. What it was like to be myself. And it's all thanks to you, Tarja. Gondolom ő vette le az arcáról a tetkót, Tarja, Before ahogy I a forget, sajátjáról a is. rider was here with a letter from Gav. Otto left it on your desk. Not a stolus. All right. I'll have a look. Levél And then érkezett you get some Gavtól. rest. Azt ugye hallottuk, azt mondta Clive talán az előző stream végén még, hogy Gav a császári hadsereget figyeli. Gav have thought worthy of a letter. Szóval nyilván kémkedik nekünk, azt folytatja, amiben a legjobb. Úgyhogy gondolom most valami levelet küldött, hogy mi újság a nagy hadseregekkel. Mi folyik szerte a vidéken. Ez a hálószobám? Clive's Chambers. És nézd meg, Jill kényelmesen itt van a hálóban. Hát nem tudjuk ugye, hogy mi történt Clive és Jill között az elmúlt időkben. Viszont nézd meg, itt be lehet rendezni a dolgokat. És ott van az eskü. The Oath. Megtartotta a kristályt, amibe belevágták a tőröket Siddel, amikor megesküdtek, hogy felszabadítják a birodalmat. Na nézzük. Mit írt Gav? Reading table, itt van az asztalunk. Itt kaphatunk leveleket. Azt mondja Gav, hogy the Republican Army marches on the Empire of Twinside. Igen, hát tudjuk, hogy a Republican Army az... What does Gav have to say? The Republican army is on the march, leaving Randalar in Hugo Kuka's charge. With him and his men occupied with the defense of the capital, they're less likely to trouble us. Good news. Nem a then. Republic, az a Titánnak a serege. Itt az sivatagosok. This is our chance. The one Igen. we've been waiting for. És ez adja a lehetőséget. Bizony. A Titán serege elindul. Look how far we've come. És nem tudjuk megnyitni a haditérképet, ugye?
De igen, a titán serege indult el. All that we have here, our friends, the hideaway, are they not cause for joy? 5 years. Úgyhogy most ez egy esély, hogy mi meg közbe támadjunk. If I could only command this power I've been granted, we might have achieved so much more. But each time I reach for it, it's like something is holding me back. Summoning an icon exacts a price not easily paid. Your body knows this only too well. It's merely trying to save you Mondja Clive, hogy még mindig nem from érzi yourself. 100%-osnak ezt az icon használatot, ezt az erőt. This mission of ours has made me question everything I thought I Meg hát knew. vezető lett, But az se one lehet thing has egyszerű. become abundantly clear. The crystals take more than they give. In exchange for momentary comfort, we must endure a lifetime of pain, war after war, loss upon loss. And now they rob us of our very homes, leaving naught but dust and ash. Igen, azt mondja G, hogy a kristályok többet vesznek el, mint amennyit You're adnak. trying to change that. We are trying to change És that. ezt próbáljuk megváltoztatni. And to me, that's no burden. Mert a kristályok egy könnyű életet biztosítanak, de életen át tartó szenvedésért cserébe. Try not to forget. We're only here because Joshua gave us a second chance. És igen. It would be a pity to waste such a precious Azért gift. lehetünk itt, mert az öcskös él, és megmentett minket. Akkor emlékeznek. De vajon mi lehet vele? He was there. Ott van az toll. It wasn't an illusion. I heard him call out to Ultima. Akkor emlékszik. Bizony. If Joshua is still alive, he'll be looking for that thing. De nem tudják, hogy hol van Joshua. I know he will. And we must be ready when he does. Hát azért ez egy jelentős megkönnyebbülés Clive-nak tudni, hogy mégse halt meg az öccse, szóval amúgy csodálkozom, hogy nem minden erejét az ő felkutatására szánja. De hát gondolom lefoglalja a lázadozást. Egészségetekre, én is iszom. Egy jó pálinkával indul a hadjárat. No. Ott az öcskös. Na, ő is felszerelkezett, oda néz. Ő is pirosba van, már családi ruciba nyomja. And so the north is lost. Északot már The blight spread ever more swiftly, Your Grace. But this is far worse than any could have imagined. Egész északot elvitte a fertőzés. The world marches ever closer to its end, and here we chase shadows. Jön a világ vége. Tell me, brother, are our efforts in vain? De ő is gondol a bátyóra, hogy vajon megéri-e küzdeni. Igen, hát én gondolom, hogy ők meg ezt az ultimát kutatják. Bár nem, mert benne van. Most ugye magába zárt a Joshua. Master Clive, a moment if you... my apologies, I didn't mean to intrude. Hello, Otto. Not at all. We were just discussing strategy. Speak freely, Otto. It's Martha, from the inn. She's gone missing. Anyway, I'll be in the mess when you've finished. Eltűnt a kocsmárosné, azt mondja Otto. Na! Megint emberek után kell kutakodni, ahelyett, hogy mennénk a titánnyal, szépen vagyunk. The Gathering Storm. What would make Martha leave the rest? Igen, ugye ismerjük Mártát. Ő volt a kocsmárosné Márta, akihez mentünk, amikor hazaindultunk.
Ha jól emlékszem. Úgyhogy most őt kell megkeresni. Mert nyoma veszed. Úgyhogy sajnos nem indulhatunk a titán ellen. De itt mindjárt megnyitjuk a stratégiai térképet, és akkor látjuk, hogy milyen hadmozgás van folyamatban. Mutassad nekem a térképet, kisanyám. Ott van Situation Map. Ott elmegyünk, hogy Present Day. Abba a pillanatban Present Day. És azt mondták, hogy igen, a Republican Army az mozog el a fővárosból, de nem értettem pontosan, hogy hova támadnak, de szerintem ide jönnek ők is, mert hogy még nem sikerült Svájcot elfoglalni teljesen. És lehet, hogy ők is akarnak egy falatot Svájcból. Tehát, hogy itt majd megy a független területekért a küzdés szerintem. Mert itt északot már teljesen elborította a fertőzés. Úgyhogy az érdekes lesz. Very good. De először még a Márta ügyet intézzük. What do we know, Otto? Some lads from the Imperial garrison in Rosaria started a fight over at Martha's Rest. Blood was spilled. Bones were broken. The usual. But somewhere in the middle of it all, Martha vanished without a word to anyone. And that ain't like her, Clive. Something's not right. Valami balhé volt Rosáriában, Márta bárjánál. És eltűnt. The Empire's been tightening its grip around the Duchy's balls. They've strung up everyone who's ever set eyes on a runaway, claiming they're traitors to the Holy Throne, conspiring to restore the House of Rosfield. Emlékeztek, hogy földulták Eastpult. Úgy kezdtük a ma délelőtti streamet, hogy lemészároltak mindenkit ott a közelben. És azóta, mióta megtudták, hogy ott bújtatva vannak tetkósok, azóta nagyon szorosan figyeli a birodalom azt a régiót. And now it sounds like the bastards have turned their attentions to the pallbearers meek enough to stay put. Naturally, old Martha could see the way the wind was blowing, complained that it was getting harder and harder to take bearers in. And now she's missing. If she's fallen into the hands of the Empire, igen, lehet, hogy elfogták. we could be next. Hát hiszen Márta volt a fő bújtató ott arra felé. They should help speed up the search. But if this is as bad as I think it is, you might end up having to save their asses and... Don't worry, Otto. I'll make sure everyone Megyünk, gets home megmentünk safe. mindenkit. Jó. Hát akkor utazunk. Akkor visszamegyünk ugye a hajdanán saját földjeinkre. Kérdés, hogy honnan lehet itt elindulni? Le kell menjek a csónakhoz? Find the curse breakers. Hát hova menjek? Hát nem mutassa, merre kell menni. Fast travel? Nem kell. Travelölünk. Aha. Oké. Szóval megyünk vissza a hajdani Rosária földjére. Martha's Rest a célállomásunk. És itt már lehet látni, hogy ahol ilyen fekete a térkép, ott a Blight már megölt mindent. Hát itt meg a titán pusztított ki mindent. De délen is, ahogy látom, itt már feketedik el minden. Meg itt is. Gyakorlatilag szépen szűkül az élhető terület a világban. Minden pusztul elfelé. Na jó. Irány Rosária. PNZs, Éna, Fieldview, Levendula. Köszi a támogatásokat, srácok. Hűha. Hát azért itt sem minden fenékig tejfel, egy fokkal jobban nézett ki az időjárás, mikor legutóbb itt jártunk. És vajon a... Oh. Aha. Lemészárolták a tetkósokat. Ide akartam jönni, hogy mi újság a jányokkal, mert emlékeztem rájuk. A jányok is aggódnak. Hát milyen világban élünk, hogyha már az örömlányok sem aludhatnak nyugodtan. De nekik nem esett bajuk, srácok. Viszont eltűnt a Márta. Körbe kérdezzünk, hogy Mizu. Sid? What said you'd be coming? I trust you don't mind. Also thought you might need some help. And it appears he was right. You, could say that, yes.
They're saying the Imperials descended like a storm. No one was spared their fury. Martha tried to step in and calm things down, but all our efforts got her were a pair of iron shackles and a hard march. Aha, elvitték Mártát láncra verve. Jöttek a katonák itt is lemészárolni minden tetkóst. Azt elvitték Mártát is. Elhurcolták. But before you go, one of the locals heard something. He said the soldiers were talking about a culling. I don't know how big this is, but it doesn't sound good. Be careful out there, Sid. You do the same. Jó. Problémák vannak errefelé. Egyre nagyobb problémák. Cole is right. That was no tavern brawl. It was a message. But a culling. Bearers are the property of the Empire. The garrison wouldn't have the authority to act alone. The orders would have had to have come from higher up. Igen, úgy néz ki, hogy itt bizony jött egy parancs föntről, hogy elkezdik lehet, hogy kiírtani az összes tetkóst. Érdekes. Igen, Sidnek hívják már Clive-ot, mert most már ő a lázadás vezetője, ha valakinek ez újdonság. Jó. Ide kell jöjjünk. Elvileg ide hurcolták el Mártát. Hogy megyünk, azt nem állunk jót magunkért. Már ismerjük a járást. Hogy megváltozott a muzsika. Lehet menni a vízen, ezt nem néztük. Nem tudunk úszni, na! Szégyen gyalázat. Itt van. Martha, are you hurt? Don't worry about me. It's them at the Abbey who need you. You have to do something. Tell us what happened. What happened? The damn Black Shields, that's what happened. Black Shields. The Black Shields. Kik azok a Black Shields? Információra van szükségem. Nincs leírva, hogy kik a Black Shields. Bastards caught wind. The abbot and I were helping bearers. They were gonna hang us both. When the sick rose from their beds, poor souls turned on the Imperials. Distracted them long enough for me to... A lényeg, hogy megneszelte a hadsereg, hogy bújtatják itt is a tetkósokat, és földúltak mindent emiatt. Cole is there with the other curse breakers. I think so. Thank you, Clive. Szívesen, Mártus. Mindjárt lemészárolom itt a behatolókat. Black Shields. Black Shields. Is this some sort of twisted joke? Nem tudjuk, hogy mit jelent a Black Shield, de... Aha. A Black Shield elvileg ennek a területnek a védelmezőit hívták így. De hát gondolom most a birodalom használja őket. Kicsit, mintha Clive hangja mélyült volna, nem? Még nagyobb szigma energiákat mozgat meg magában. El kell menjünk a templomba. Ugye ott gyógyították a sérülteket. Vigyázzatok a pókokkal. Are we too late? Aha. There might still be someone inside. Kicsit elkéstünk, ahogy nézem. És ott a papbácsi, aki Ja nem, az nem a papbácsi, a kővé... Jézusom. Lemészárolták a haldoklókat is. Damn it. I thought you lot were all spent. Na ezért most kapni fogtok, köcsögök. They drove the bearers to this.
Wait. These two aren't turned. That bitch of an innkeeper must have sent them. Colluding with the enemies of the Empire is a serious offense. Azt mondták, hogy mi még nem változtunk át. Valószínűleg azért kezdték el ölni őket, mert hogy ugye elkezdtek megkövülni az erőhasználó. To dwell in darkness that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these our swords we swear. How dare you speak those words? Have you no honor? Clive. This won't take long. Oké. Csak hogy egyértelmű legyen. Azért ilyen dühös Clive, most már én is értem, mert ez a fekete sereg, ez az ő népének, az ő családjának az elit lovagjai voltak. Ezek a Black Shieldek, akik védelmezték a népet. És most ezt a nevet, meg ezt a páncélt használják a birodalom nevében, azt közben írtják az ártatlanokat. Úgyhogy büntetésidő! Nem szégyellitek magatokat! Igen, hogyha emlékeztek, ugye Clive is Shield volt. Ő lett volna az első számú Shield. Vagy hát volt. Most közben itt kegyetlenül büntetem őket. It's over. It's over. Na, azt megadtuk az alaphangot. Jó ez az új kard. Elfenekeltük a rossz fiúkat. Is that all of them? I think so. Quest complete. Kaptam 10 csillagocskát. Az valami új. Nem tudom, mire jó az a 10 zöld csillagocska. Azt még nem láttuk. I didn't see the abbot. He may still be alive. Igen, a pap nem volt itt. Vagy nem tudom az abbotnak mi a pontos fordítása. De ő nem volt itt. Á. Ott a lézerkard az oldalán. A sugárpallos. Direkt mondtam így. Apát köszönöm az abbot. Nem hagytak meg senkit. Igen. A tetkósok az életüket adták, próbálták megmenteni a többieket. Azért porlattak el. Az utolsó mágiájukat is felhasználták. We're friends of Martha. We're here to help. Are the Imperials dead? They are. Every last one. Hát ő belőle sincs mások. If only that were true. The Black Shields will return. The cullings will continue. Rosaria will never be saved unless we save her. Tell Mother to beg Sid's aid and tell her this wasn't her fault. I shall. Sid! In here! We found a survivor! Hát, Survivor. Fogjuk rá. Clive. Igen, ő már nem Survivor. He's gone. Oké. Szóval fölerősödött a tetkósok gyilkolása ezen a vidéken. We've laid the abbot to rest, but the bearers...
They didn't need to die like this. No, they didn't. But it was their choice. They knew the fate that awaited them and chose to meet it on their terms, fighting for those who fought for them. Martha said they rose from their beds, threw themselves at the Imperials so she and the abbot could escape. I've gathered the bearers' remains. We should consign them to the tide. There's a drawbridge not far from here. Radix jump. The currents there are swift. If the abbot was still with us, he'd have taken the dust there himself and performed the casting. I'll get someone to... Igen, elvisszük a hamvaikat. Cole and I will remain here and see to the Imperials. Életüket adták, hogy megmentsék Mártát meg az apátot. Itt a betegek. Úgyhogy elvisszük a hamvaikat arra a nyughelyre, ahova az apát vitte őket. Hát ma se a felhőtlen vidámság jegyébe videójátékozunk. Hogy csak a lootért jöttem, pókok, maradjatok. Kerülni kell egyet. Na, gyújts be a sprint rakétákat. Úgy. Meg kell kerülni itt a tavat. Elvigyük a... Legalább a vállára rakhatták volna azt a zsákot. Mi az a kreatúra ott, te? Ariman! Rang C! Hát hülye vagy, erre ilyen vadászat van kitűzve, ez valami boss. Notorious Marks. Néha Clive találkozhat nagyobb, gyorsabb és agresszívabb szörnyekkel. Ha! Mini boss! Pukkan! Durvulok! Sokkolva. Dodge-olgatva. Kapta. Ez az, staggered. Nem sok HP-ja van, bassza meg. Mit csinál? Jézusom, mit robbantott? Áu, áu, áu. Gyorsan, dodge, dodge. Stagger. Azzal ügyesen mellé ütöttem. Ez jó, ez az elektronyos lövés, hogy még külön izét is van. Basszus, rám robban. Kapja. Így, lelépni. Basszeg, mekkorákat robban a fejemre. Stagger. Yes. Na
milyen jó, hogy vannak ilyen kis minibosszok is szétszorva a világban, amikkel lehet találkozni. Még most már 83 000 pénzem van, tényleg el kéne közben elkölteni is valamire. Ez jó volt ez a kis miniboss fight. Igen, kicsit ilyen Mike Wazowski volt. A kollega. Csak nem zöldült be eléggé. Na itt igen, ezt a hidat mondta a kollega. Itt szokták elszórnia. Voltak hamvai. So shall the waters cleanse thee of thy burden, and bear it out to sea. Elmossa terhüket a tenger. And now they are truly free. Helyezzünk el egy tiszteletteljes F betűt. What of the Imperials? A pyre was made. It's more than they deserve. We should go back. Cole is worried about Martha. All right. Ideje visszatérnünk. Jó, akkor portolgatok. A birodalmi katonákat megelégették. Így is több, mint amit megérdemeltek. Nincsenek rezisztek a játékban, az RPG oldala nem különösebben erős, sőt kifejezetten gyenge a játéknak. Akciójáték. Itt nem rezisztek vannak, csak valamelyik támadás inkább staggert termel, van amelyik inkább sebez. Meg inkább a chain-elésen van a hangsúly, hogy tartsd őket sakba hosszabb ideig. De legalább Márta jól van. I'm sorry. Before he passed, one of them bade me tell you not to blame yourself. Doesn't mean I won't. Doesn't mean their blood's not on my hands. Magát hibáztatja Márta. Cast their remains. That was good of you, but it should have been me. This was all my fault. Azt mondja, az ő hibája, hogy megtalálták őket. How? You couldn't have known. But I did. And I turned a deaf ear to the warnings like the fool I am. The rumors started moons ago of black-clad devils descending on villages in the dead of night to slit the throats of sleeping bearers. But I assumed it was all just nonsense concocted by the Empire. Igen, már régóta suttognak erről a fekete seregről. Twice about lending a hand to a fugitive bearer. Álmukban megölik a tetkósokat. What these black shields are doing is unthinkable. Which begs the question, why do it at all? De miért csinálják? Miért kezdték el kiírtani őket? I cannot make sense of her actions. Unpicking what goes on in that woman's head is a job for someone with more time on their hands. Right now, I need swords and men to wield them, preferably big ones. If those Imperials think they can come in here again and threaten my people, they're in for a rude awakening. Márta vissza akar vágni. Before I forget, a Stolas from Otto landed just before you arrived. He asked me to tell you that Gav has returned. Ó, és Gav közben visszatér. Will you be all right here, Martha? A bázisra. We can stay longer if you wish. No need. I'll be ready should the Imperials come calling. Though I wouldn't turn my nose up if you were to lend me a pair of them strapping young cursebreakers. Na jó. Gav visszaérkezett a hadsereg mozgások megfigyeléséből. Úgyhogy hazamegyünk. Hopp, ott a pluszos quest. Amit mondtatok, hogy nézzünk meg. Oi, you there! Don't just pass me by. Mi van? You handy with that sword of yours? Course you are. Bet you're a bloody marvel with the thing. Now, question is, are you willing to use it or not? Fel akarja bérelni a kardomat. Noble chocobos are in need of help. A
A csokobókon kell segítenünk. You heard me right? Wild birds? Hmm? Hát a csokobókon bármikor segítünk. And not just any chocobos at that. Whiteheart and her flock are the bravest birds you ever did see. They protect travelers round these parts from bandits and the like. A világ legbátrabb csokobóit kell megmentenünk, akik védelmezik a helyieket. Chocobos. És legyőzik a banditákat is. It's true. Why, they saved me from a gang of footpads only yesterday. Nasty lot they were too. And now they're back, looking to settle the score. Go on then. Don't just stand there. Go and help them. Jó, segítünk. Banditákkal küzdenek a csokobók. There's a good lad. Where can I find these chocobos? I saw him cut across the way over yonder. You save Whiteheart and her flock, you hear me? And don't worry. You'll know her when you see her right enough. I'm sure I will. And good luck to you. Jó. Whiteheartot, fehér szívet kell megmentsük. Fehér szív és a követői. A helyi csokobó védelmi gárda. Összetűzésbe kerültek a banditákkal. Igen, hát a fehér csokobó különlegesek. Ha emlékeztek, a Clive-nak a csokobója, meg a fateré is olyan volt. A játék elején. Find the hunted csokobó. Na gyerünk. Meg kell menteni a csokikat. Hol vannak? Egy nyom. Ez határozottan csokobótól. I thought Ambrosia was one of a kind. Ah. Speaking of brave birds. Akkor tényleg nagyon ritka a fehér csokobó. Looks like they went that way. Meg kell találni. Ja, hát én nyomkereső vagyok, nem a Batman. Meg kell mentsük őket. Ha van még miért küzdeni ebben a rothadó világban, akkor azok a csokobók, srácok. Mondom, ott ölik a banditákat, ott voltak ott vannak! Ott vannak! Sarokba szorították őket. Ott van. Whiteheart. We got you cornered, Feathers. You didn't think you'd seen the last of us, did you? You've been bad for business. But I reckon someone will pay good coin to mount your head on their wall. Azt hagyjátok békén őket. And why's that, eh? Új jó idő. Because she's something of a hero in these parts. You hurt her, and I hurt you. Piss off. Or better still, how about we hurt you both? Na gyere, kesszeg. All right then. But don't say I didn't warn you. Superhero vibes, nagy erő. Bam! Mi van, lefeküdték? Eljél föl, gyere! Bam! Mi van, hányan vagytok? Még jönnek a banditók? Na, még magunkkal hozták a kutyáikat is. Limit break! Jaj, nagyfiú! Amúgy nagyot rak, haló! Megpente a testemet a nagyfiú kicsit. Új! 17 000 stagger damage.
Too slow. This one. All yours, Torgal. Ez az. Földre, kutya. Mellé. This one. Go, Torgal. This one. Győzelem. Mire fogjuk elkölteni tényleg azt a 84 000 aranypengőt? Most már valami gold szink kéne a játékba. Na de megmentettük őket, oda nézz. You're safe now. White heart, I presume. Ő a fehér szívű. Do you know her, boy? Let's go. Ő az. Ő a családi csokobó. Ő a miénk. Ambrosia. Aww. It is you. Ő az. Azért nincs meg az egyik szeme. Vagy hát ott sebes. A csikócsőr az igen. You found yourself a flock. Oi! Is it over? I thought I'd come and see how you were getting on. Oh, you sorted the bastards then. I knew you would. And the whole flock made it through unscathed. Megmentettük az egész rajt. And not only that. Well, I'll be. I never stopped to think our hero here might once have been someone's man. Elmeséltük a csókának, hogy ő a mi csokobónk volt. Suit a fine fellow like yourself. Reckon our feathered friend must have learned a thing or two from her master. Kind-hearted warrior that you are. És akkor ezért küzdött a banditák ellen, mert hogy ő jól nevelt csokobó volt, háziasított, nemesi családból. Bird like her would have cost a princely sum. You born a lord or something? Well, Oh no, sorry. I didn't mean to pry. Don't matter who you are. You done right by me. What is it, girl? She wants her master back, I reckon. Megkapjuk. Hogy riszálja a kis púzóját, nézd meg. Told you. And it seems her pals agree. Is that it? You want to come with me? Velünk akar jönni? Mount! Bugger me if this isn't a heartwarming sight. Mount! The lads down the stables will be hearing about this tonight. Oh, stay right where you are. Na mit akar hozni a istállós finyú? Ja, főgíreli nekünk! De hülye vagy, és ez egy mellékküldetés, ha nem csinálom meg, nem kapom meg. És nézd meg, kapott egy kis páncélt a szemére. Hát kalóz lett. Doesn't she cut an handsome figure, eh? She does indeed. How much do I owe you? Few scraps of leather's the very least I owe old Whiteheart. Oh, I'll be sad to see her go, of course. But she's earned her right to happiness and more besides. Don't you worry. Nick Chocobo. We'll get along just fine without her. You hear that, Whiteheart? You've earned yourself some time off. You have fun traveling with your master now. És velünk fog utazni.
Az egyetlen mellékküldő, amit megcsinálsz, pont a mountos. Mert mondtátok, hogy a pluszjeles mellékküldiket érdemes. No, that can't be right. That fellow was a bearer. Must have been my double. Oh, must have been, eh? Oh, that'll be the excitement. És várjál, és akkor a többi is jön velünk, a sárgák is, és azon fognak utazni a csapattársaim. Best be on my way. Good luck to the both of you. Ha megkaptuk a csokikat, nézd meg. You take care of your flock for now. I'll call you when I need you. Ja, majd hívlak, ha kell lesz, de most akkor jön velünk, vagy nem? Quest complete. The White-Winged Wonder. Ambrosia display. Hát most nem tudom, hogy megkaptuk. Ott van! Chocobo unlocked. Hogy kell? 18 év után Clive végre újra találkozott hűséges társával. Tartsd nyomva az R3-at, hogy megidézd Ambróziát. Ott a füttyögi. Igen, és akkor a többi megjön, hogy a kis társaimat. Na gyerünk. Azt mondja. Őte, így, őte. Azt várjál, meg lehet petelgetni. Ne gyere vissza! Csak azt néztem, hogy meg lehet-e petelgetni. Nem lehet megtepelgetni. Nem. Ja! Abban a pillanatban. De jó. Na jó. Akkor most már tudunk mountolni. Jó. Viszont dolgunk itt véget ért. Menni kell vissza a bázisra, mert Gav visszatért a megfigyeléseiből. Na, lett egy gyalogkakunkunk. Where's Gav? Ez volt az a csávó, akinek megcsináltuk a felborult kocsis mellékküldit? Na hát látjátok, körbeért a cél. Igen, nem is figyeltem, mert mondta, hogy mintha ismerősek lennénk. I hear there's trouble in Na, itt van Gav. Clive! Igen, hát ugye ő is már egy szemület. Where's my report? What, no kind words for your old pal Gav? If it's kind words you're after, you're fishing in the wrong barrel. Now sit down, you fool. Na, kérem a beszámolót. Mi a helyzet? So, you remember how quick the Empire was to occupy the Dominion after the fall of Drake's head? Igen. And how pissed off all the other nations were that they didn't think to do it first. Oké. Szóval ez az a város, amit elfoglalt a császár, mikor mi éppen széttörtük ugye a másik kristályt, srácok, ha emlékeztek. Ez Svájc. Úgy neveztük el. Szóval Svájcba bevonult a császár és elfoglalta, és ezzel földühítette a többi nemzetet. Half a century of independence gone at the whim of a madman. So much for their bloody treaty. Clearly, the promise of unblighted land and the world's supply of crystals was too much for his radiance to resist. Igen, itt van a legnagyobb kristály, meg a legtöbb. And now the Republic's finally decided to follow suit, using liberation as an excuse to declare war on Sambrek. És a titánék, a keleti, hát most arabnak hívnám, az nagyon rasszista volna. A titánék, a sivatagiak, most hadat üzentek liberálás címszóval, hogy felszabadítják Svájcot. Ezzel a címszóval most hadat üzentek nekik. A homokosok. Istenem. Nem lett jó. While the two nations beat their shields, the rest sharpen their daggers, ready to set upon the war-weary victor.
They'll never see us coming. És ezért most nekünk meg itt a lehetőség, hogy a titánt jól hátba szúrjuk, amíg ő Svájcért háborúzik. It's time we moved on the mother crystals. Itt az idő, bizony. Bazony, erre a lehetőségre vártunk 5 évig. 4 mother crystals remain in Storm and Ash. Drake's Breath near Ironhome. Drake's Fang in Dhalmekia. Aha, 4 darab kristály maradt. Drake's Spine in Waloed. And Drake's Tail here in the Crystalline Dominion. With the bulk of the Republican army marching to Twinside, Drake's Fang will be left exposed. Aha, ezt mondtam. That is exactly the move Kupka would anticipate. And if there is anything these past 5 years have taught us, is that he loves his traps. De ez csapdának tűnik. A titán biztos számít erre, azt mondja Clive. There is one place, however, where nobody will be expecting us to go. Drake's Breath. A Vas-szigetek? Aha. Nem a titánnak a kövére megyünk rá, hanem a Vas-szigetekre megyünk. A Greyjoyokhoz. Byron Rosfield. Lord Byron Rosfield of the 7 High Houses, the trade magnate with holdings in over 100 cities. Wait. Rosfield. Van ott egy rokonunk? And you're a Rosfield, of course. My uncle's name gave him his start in the world, but it was his acumen which earned him his fortune. Along with a handsome fleet of ships. Aha. Az uncle az a nagybátyó, ugye? Tehát a faterunk testvéréhez megyünk, akinek hatalmas flottája van ott a Vas-szigeteknél. What are we waiting for? Eh? Hát gondolom nem vagyunk jóba vele. Oké. Szóval akkor nem ott van a mogó, hogy hívják, mindig elfelejtem. És Otto mellékküldetései megnyíltak. Ugye ott vannak ilyen vadásztaszkok, ugye? Handboard, Alliance Report, stb. Moogle az. A repülő lófasz. Igen. What are we waiting for indeed? Jó. Szóval a terv az, hogy azt hittem, hogy ide megyünk, ez a titánnak a kristálya, mert hogy a titán az elvonult ide háborúzni, de nem, mert hogy erre ő biztos számít, úgyhogy előbb, amíg itt mindenki a háborúra figyel és Svájcra feni a fogát, ez a kristály kell nekünk, ami itt volt hajdani otthonunk közelében, de hogy itt a Vas-szigetekhez tartozik, és ehhez kell a bácsikánk, aki itt lakik, és híres kereskedő. De hát gyanítom, hogy egy csicska, és azért van még életben. Balu kapitány, köszi a 29 hónapot. Csana, neked is köszi a 3-at. Do you think it was wise to leave, Gav? He didn't seem pleased. I needed his eyes and nose in Dhalmekia. I'm not about to let Kupka take us unawares. Besides, he has a knack for that sort of thing. Gavot hátrahagytuk, hogy figyelje, hogy mi történik a homokosok földjén. And wasn't it Sid who said that matters such as these are best left to dominance? Especially should one of his beloved opportunities to grow and change present itself. I always knew that I would return one day. Return to Ironhome. Igen, ugye, a jánynak eléggé PTSD-je lesz a Vas-szigetektől, mert őt ott tartották fogva. Őt ugye ők rabolták el. For what?
After learning the truth, you were given the chance to face your past. If I am to continue at your side, I must do the same. Itt most neki kell szembenéznie a múltjával. We will face it together then. To the end. Együtt. Még mindig nem nyelves csókoloztunk nagyon, Jill, egyébként pedig már eltelt 5 év. Ezt csak így halkan mondom. Bloodlines. Avagy vérvonalak. How far do you think your mother's reach extends? Attikas Will we find the same tragedy in the south as we did at Martha's Rest? More than likely. Which is why we should hurry. There are still many settlements between here and Port Isolde. We visit as many as we can and hear their stories. Starting with the village of Amber. Jó. Szóval ugye ez a vidék is Rozária földje, tehát a családunkhoz tartozott, de hát ez is császári megszállás alatt van. És ugye abba a várba megyünk ott, de addig még rengeteg kis falu van útközben, úgyhogy elmegyünk a falvakba és meghallgatjuk a helyiek történeteit, hogy pontosan mi a helyzet ezen a vidéken. Ki a főnök, ki mit akar, és úgy általában idáig mennyire terjed el a császár és a császárnő, avagy jó anyán keze. Úgyhogy megint kis helyi történetek lesznek szerintem. Justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! I think we're loyalists. Look. Na mi van ott? Ott van a fekete sereg. Rosaria must be cleansed of the stain which befouls her, that she might rise once again from the ashes to welcome a new dawn. 'Twould be a pity to make examples of you all for the transgressions of but a handful. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. Tetkósokat keresnek, hogy kiírtsák őket. Merre van Sid? What business could the Black Shields have in a village this small? Mi vagyunk, Barely Sid? room to hide a bearer. Then they must be here for something else. Én vagyok Sid. Ti vagytok Sidek. Mi mind Sidek vagyunk. Sid az ellenállás. Na derítsük ki, miért szaglásznak itt a fekete seregesek. Excuse me, but what was all that about earlier? You haven't heard? Someone's been stirring up trouble. There've been attacks on the garrison, supplies stolen. They even say a Black Shield was murdered. Itt valaki öldösi őket. Márhogy a fekete sereget. Akkor itt valaki ellenálló. Keep your ears open, eh? The Black Shields will pay good coin for information on the culprits. Aha. Szóval itt úgy néz ki, hogy lokál szinten is lázadoznak a helyiek. Úgyhogy lehet, hogy itt barátokra találhatunk. Mit hallottál, tesó? You seen him, didn't you? I'm sorry. The Black Shields. Just now. You seen him, didn't you? Igen. At least I think there was a Black Shield. Igen. Can't say I ever saw one before. Was this the first time they visited the village? What do you think? Amber's the arse end of nowhere. And they thought we might be harboring firebrands. Ez a világ segjuka, ez a falu, azt mondta. Most először jártak itt katonák. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? I don't know. But we need to find out. Kiket kereshetnek? Köszi, Mizzó! Nagyon szépen köszi a Prime-ot és az üzenetet is. Greetings, friend. We are travelers. I know that. What do you want? We couldn't help noticing those Imperial soldiers who were here earlier. Don't you go telling these strangers a thing. Halló? I speak for the people of this. Ő is Jedi, ott van az övén. And we have nothing more to say to you. Ő a polgármester. You are to leave Amber and never come back. Azt mondja, takarodjunk innen. Ask why?
I don't know who you are or what brings you here, but your presence puts us all in grave danger. The Empire is a harsh master. Its demands are great, and its justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, azt mondja, hogy bárkik is vagyunk, csak bajt hozzunk rájuk, úgyhogy húzzunk innen. If it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. Ő nem akar ellenállni. Nem akarja, hogy lemészárolják őket, ahogy Eastpoolban mindenkit. Hát akkor mentem, csá. Hát nyilván félnek. Nem akarnak balhét. Elnyomó rendszerek ismérve. Rettegésben élnek a falvak, nem mernek felszólalni, még csak szóba állni sem mernek idegenekkel. Obedience bought with fear. Így van. A félelem engedelmességet szül. It's nothing. Szít We still don't jellemző. know who the Black Shields are looking for. Well, whoever they are, the Imperials deem them worth pursuing to the back of beyond. But other than Martha, who else in Rosaria would have the courage to stand against the Empire? Hát lehet, hogy az öcsi van itt. Mert valaki itt lázadozik. Can we find them before the Imperials do? De vajon megtaláljuk-e ezeket a szövetségeseket? Mielőtt a fekete burgálók találnák meg őket. Na jó. Oké. Faluról falura megyünk. Meglátjuk a következő faluban többet megtudunk-e. And directly into the path of whoever or whatever lurks here. Ez nem volt túl bizalomgerjesztő, de erre kell menni. Nézd meg, itt is robotok vannak. Az ősi romokból. Amúgy nem állok levelekedni, csá. What do you think is waking them? The mother crystal's collapse? I have an idea. You're not going to like it. Ott vannak a fekete seregesek. Na azért őket megverem. Nem lehet a csokobóról! Bám! Game of the Year. Bam! Tudom, hogy leszállhatnék és már halott lenne, de... Nyomod! Na jó, menjünk tovább. Szóval most már a felszínre is szöknek az ősi romok védelmezői, azok a lézerkardosok. Itt van egy. És a Live azt mondta, hogy van egy teóriája, hogy ez miért lehet, de nem elaborált rajta. Ja, bocsam úgy, hogy így. De most nem állok le random harcolni, mert minek érdekel a sztori inkább. Ha látok valami olyan enemit, akkor megállok, de hogy ezek csak sima enemi. Nem is értünk sehova, de... Jaj, ne nézd meg, a pókocskák a nyakamba ugrottak. Jó van, gyertek, hát most ne szálljunk le, szállj le. Most ha idáig követtek, akkor rendet rakunk. Ha már eljöttek idáig, akkor így illik. Nézd meg, a katonák visszafutnak. ők inkább leléptek. Nem, most megint megjöttek. Hát döntsétek már el, hogy akartok-e bunyózni. Gyere már ide!
level up! Hát mondjuk szintezni jó megölni ezeket, de amúgy... Sok foganatja nincs. Házhoz jöttek a pofonért. Én el akartam kerülni a konfliktust. Oh. Blood, Clive. Köszönöm, Gia, köszönöm. Tapsoljuk meg Gia megállapítását. Vél. Torgál morog. Na már megint. Na. Bunyó idő. You know who we are, and still you would bear your steel. Az a baj, hogy ti nem tudjátok. Én ki vagyok. We owe you our thanks. You have saved us the trouble of an interrogation. Jaj. To dwell in darkness, that we may purge the night and welcome lasting dawn. Tudod, mit kéne megpurgálni? Az ánuszodat azután, amit tőlem kapsz, öcsi. Say that again. I'll show you a true soldier. Mágus kell kiszedni először. Az torgál! Jó, mágus kapta. Get him! Nagyon jó amúgy, hogy ilyen DMC-s módra gyakorlatilag pattogtatni lehet az ellenfeleket. Csak a stílus értékelés hiányzik a harcok után. Szerintem győztünk. De mit csináljak, srác? Mit csináljak azzal a 84.257 arannyal? Kicsit amúgy az az érzésem van a játékkal kapcsolatban, és ez nyilván negatívum lesz, hogy így az RPG rendszereket így utólag találták így, hogy miért van benne ennyi pénz? Nem lehet elkölteni. Persze, ha minden fegyvert megvennék a bótba, akkor talán az, de... Zenéket lehet venni 40 000-ért? Fog majd kelleni. Oké. Hiszek nektek. Tell me what I want in the end will be swift. Who are you looking for? Lesz majd drága poti. Oké. No spoilerino. You. We come bearing a message. Your friends have been found. The branded you freed from our camps. They await you in Ordeal. Guardians of the Flame. Ordealben várnak már téged. A barátaidat megtaláltuk. Those are Old Hill's gates. Then we hurry. What? Oké. De tudja, hogy nem rólunk beszélnek, hanem van itt valaki még. Tudja, az öcsi lesz itt. Mert mi csak nemrég érkeztünk. Find something, boy. Death. Found her. Aha. Az összes tetkóst felakasztották.
This was my mother's doing. Az anyja csinálja direkt. Why would anyone? I don't know. Lehet, hogy direkt piszkál. I never truly understood her. Piszkál. But this... Oh, Clive. I will learn what madness drives her, and I will end it. Emlékezzetek ezekre a jelenetekre, amikor majd dögös édesanyánk szívébe mártjuk a pengénket. És azzal a jó kis belező kapocsal, ami benne van, kihúzzuk. We can't leave them here like this. We won't. But if the Black Shields have made it this far south, they may already be in Port Isolde. Igen, tovább kell mennünk a kastély fele. Mindig milyen vidám zene van, mikor fölülünk a csokobóra. Fly, Ambrosia. Hát repülni nem tud, csak gyorsan szalad. Back to the stables, girl. Jó napot! I did, Mummy. I could hear him shouting from down the road. Hush, no. You didn't hear nothing. They tell us there's a curfew, but then refuse us passage back to our homes. Le van zárva. They're all Rosarian. But this is their home. Arra nem lehet menni. I'm hungry. Igen, mindenki menekül, mert nem engedik őket be a várba. No use calling Ambrosia now. Miért nem mountolhatok? Na vége. Run like the wind. Szaladj, mint a szél. Tocsog a kis lába a pocsolyába. The Lazarus. What happened to this place? My mother happened. The nobles who lived here didn't stand a chance. Let's hope my uncle fared better. Igen, hát így tönkre mennek a falvak, hogyha lemészárolják az összes rabszolgát, mert hát így ők üzemeltetik őket. Ez a hely is le van zárva. That's the main gate. Gyakorlatilag teljes népírtás van. And it looks like we're not the only ones hoping to get in. Kérdés, hogy a nagyvárosba beengednek-e? Mert ahogy nézem, az is körül van. Nem engedik be a menekülteket. Secret Gaming köszi a 4 hónapot. Stimmel köszi neked. Let us in or we'll die on your doorstep. Better out there than in here. Oh, good enough for Fuck off. Find the chinless bastards. Those crystals belong to us all. I said, where were you, filth? Back to your sties. Cut you down where you stand. Destroy it. Van feszkó. No chance of slipping through unnoticed. We'll need to find another way in. Hát kell egy másik bejárat, igen. A csatorna. Én azt mondom, a csatorna. I thought we might be able to reason with the guards. Or at least bribe them. I suspect everyone in that crowd thought the same. Was that the only way in? Officially, yes. Strictly speaking, no. My uncle once told me that the nobles had tunnels built so that they could visit town without having to walk amongst the rabble. The Lazarus. Ott be tudunk jutni. We'll find our way into the city there. If you're sure. The entire place. Azt mondta Clive, hogy a bácsikájától tudja, hogy lehet bejutni másképpen a városba, szóval elvileg nem voltak rosszba a bácsikájával. Felmerül a kérdés azonban, hogy
Ha a bácsikája hűséges és jó arc, akkor miért lehet életben, és miért nem mészárolta le őt a muter? Maybe they found who they were looking for. Úgyhogy lesz még itt családi pörpatvar, azt érzem. Hiszen ugyanaz a család neve, mint nekünk, Rossfield. Nem tudja, hogy létezik? De nem, mert híres. Hát mondták, hogy ismert kereskedő, van egy egész flottája. Igen, mondjuk Clive-ot se ölte meg, mert hasznosnak találta, igaz. Őt is inkább a szolgálatába állította a birodalomnak. A fene tudja. Nyilván gondolom meghúzta magát a csávó. És életben maradható. De hát meglátjuk majd, hogy segít-e nekünk. Not abandoned then. Hello. Visitors! Really? Srácok, nem már? Apologies. We'll show ourselves out. Csak eltévedtünk. Ugyan. Nem kell a balhé. De most miért akar... De srácok, ne kelljen már fölnégyeljek mindenkit. Hát jó. Így is lehet. Buli van! Apraja falván! Én szerintem jobban játszatok volna, hogyha kimehetünk, de... Nyilván, ahogy gondoljátok. Szegények. Crafting alapanyagból is annyit kapunk, hogy csak na. I've only ever seen one man fight like that. And he's long dead. Then perhaps it's time you joined him. Pirosat visel. The Phoenix. It can't be. I was there when you died. Pirosat viselő barát. Forgive me, my lord. I knew not whom I addressed. You have naught to fear from us. Ez a csávó az elejéről. Founder, it really is you. It is. Sir Wade. Sir Wade. Hát most jobb a ruhája. We can speak inside. Ha. Ja, nem öltük meg, akik ránk támadtak, csak bibisek lettek. Na hát, vannak még itt szövetségeseink, erről van szó. Az éjszak nem felejt. We left before the Empire could make examples of us, though we didn't go far. And we banded together to form the Guardians of the Flame soon after. És őket keresi. Alas. Őket keresi a fekete sereg. A Guardians of the Flame nevű szervezetet alapították meg, a Főnix rendjét. There is only so much a handful of aging shields can do against the might of an empire. Eredetileg ők voltak a shieldek, ugye? But we've seen to it that their stay has been anything but pleasant. És az árnyékból operálnak. Of late, though, we've had our hands full just trying to keep the duchy's few remaining bearers out of the Imperial's clutches. Azért mondom, sok ellenálló van szerte a világba. We saw what happened in Old Hill. Aye, the foul work of the Black Shields and their mistress.
You mean my mother? But it doesn't make sense. Even knowing what I know about her. De miért kezdtek el tisztogatni? Még mindig nem tudjuk. Her hatred for bearers was no secret, but she wouldn't have been ignorant of their value to the realm. Miért ölik a rabszolgákat? No offense, my lord. But in case you haven't noticed, the Lady Annabella couldn't care less about the realm. She barely even cares for her own home. That much has been plain since the slaughter at Eastpool. And since granting the Holy Emperor a new heir, her obsession with bearers only seems to have grown. Csinált egy új örököst a birodalomnak a muter. Azt mondta Véd. Oké. Szóval akkor most már nem... Gondolom, hogy nem a hercegről beszél, mert az így túl koros. Tehát gondolom, született még egy gyerek. As to why, I don't know. Maybe she can't bear the thought of anyone having the power to challenge her beloved son. Her son. Vagy a hercegről beszél? The Black Shields are broken camp. They march in full force for Buick Bridge. Then so do we. Make ready. Ők lehet, hogy a herceg az ő gyereke, mert szőke. Csak az úgy így életkorban nem annyira jön össze. Nem? Igen, a szőke herceg a sárkány. A Bahamut. This is their main host. If we remove the head, perhaps we can prevent what happened at the docks from happening somewhere else. If I do nothing, then the blood of their next victims will be on my hands. Yours and ours. Segítünk neki. We too have witnessed the crimes these men who dare call themselves shields have committed in my mother's name. Megbüntessük őket. Nessaj, attól függ, milyen gyorsan kötött meg a gipsz, ha érted, mire gondolok. Jó, hát végül is igen, mert a herceg hát talán egy idős, fiatalabb lehet Clive-nál. És mondjuk gondolom, elnézést kérek a hölgyektől, lehet, hogy a muter elárult minket, aztán egy évvel utána le is petézett. De hát akkor fiatalabb kell legyen Joshuánál is a herceg. És Joshuánál idősebbnek nézett ki a herceg. A fene tudja. It cannot be allowed to continue. We must put a stop to this madness. Vagy már előtte pakolgatták, igen. We must. So let us go with you. For the good of Rosaria. A leírásában ott volt, hogy a vérvonalát akarta megőrizni, azért árulta el a királyt. Na várjál. For Duchess of Versailles, Principal Holy Empress, it was ever her purpose in life to preserve the phoenix-bearing bloodline. For which reason she betrayed her husband. Igen, hát meg akarta őrizni a főnix vérvonalát. Ezért árulta el a férjét. Hát ez mondjuk nem jelent semmit. Látjuk majd. I was hoping you'd say that. Very well. If that is your wish, I would be honored to serve at your side. Összefogtunk, ez a lényeg. Őszabadítunk itt mindent abba a pillanatban. With pleasure, my lord. Ez az Véd. Köszi vasművész a csírt. Jó pihenést a szabadnapra. Pici pufi, neked is köszi, ahogy a 2 hónapot is. I imagine this endeavor will require more than just our wits. And let's hope Sir Wade has a good quartermaster. What is it you require? Azt mondja... Crimson Tassel. Increase the limited generation amount. Potit akartam venni igazából. Of course, my lord. As you wish, my lord. Hát igen, amúgy, hogyha elixíreket vennék, úgy elkölthető lenne a pénz, de annyira nem tűnnek fasszának.
Use this goose cooldown by 3 seconds. Nem kell. May it serve the cause well. May the blessing of the crystals go with you. Köszi, tetya. Tell us then, Sir Wade. What is your plan? Nothing fancy. Igen, mondom, simán lehet, hogy a gyerek korábban született, mint az árulás, és a muter már félre kefélt. Szerintem majd megtudjuk, meg majd elolvassuk újra a leírásokat a bázison. You, Lady Jill and I make for Buett Bridge and provoke the main host at their encampment. Sensing an opportunity to end the Guardians, the Black Shields will call for reinforcements, who will be met from the rear by parties of my brothers hidden throughout the surrounding De szerintem amúgy egy másik gyerekről van This szó. will allow us to wage battle on the bridge without fear of being overwhelmed. While the Black Shields have an advantage in numbers, you see, they prefer to fight in small units, which we can use to our advantage. How small exactly? Small enough, now that I have you and Lady Jill for company. I doubt I could have done this on my own. But until we arrived, that was your plan. Kisebb szakaszokban őrjáratozik a fekete sereg, úgyhogy egyébként elagyabugyálhatjuk őket. The bearers from Old Hill have been laid to rest. Very good. Now make ready for battle. As you command. Thank you, Sir Wade. Perhaps now they will find peace. There is but one thing which will grant them peace. Putting an end to the Black Shields. Na menjem. So we shall. Tegyük inasba azt a fekete sereget. Bimbam. Bimbam, bimbam. Party members. Oké. Wade csatlakozik hozzánk, nagyon helyes. Confront the Black Shield's main host. Menjünk konfrontálódni. Menjünk. Mindig rossz gombot nyomok a kapunyításnál. How long have you been pursuing the Black Shields? Since they burned their first village. We tracked down the bastards responsible and fed their corpses to Stillwind. Suffice to say, that got their attention. It's been a game of cat and mouse ever since. Nézd meg ott, hogy nyomatja. Jobb 2 szigorú. Gia megpróbált előzni. Ne aggódjatok, menekült komák. Pillanatok alatt rendet rakunk most itt. Le van zárva az átjáró? Hát mindjárt megnyitom. On your command, my lord. Ó, igen, bunyó idő. Hello, fiúk! Átrendezzük az erőviszonyokat kicsit, nem baj? I told you! We bear a message for the Vicereine. From the Guardians of the Flame. Ha! You presume to tell us 2 mágus van hátul, ki kell kapni őket. filthy vagabonds, a woman and a dog could guard aught against the might of the Black Shields. Sok a szöveg, tetya. Then come! Die along with your flame! Olyan aranyosak vagytok. Hogy igen, vér! For Rosaria! Na gyere, öcsi! Jó, ezt itt fejezzük be, jó, ezt a varázslásokat, azokat nagyon gyorsan fejezzük be, köszi. Így is van. Szépen itt megsütlek benneteket reggelire, azaz. Várj, elvesztettem a mágusokat. Hol vagytok? Gyere ide! Fekszik, borulsz. Még valaki? Ja, most jöttetek a bulira, szevasztok! Nem maradhatok le semmiről, ne aggódjál! Ezzel hoztak egy sárgánygyíkot is. Szinte! Ne köpködjé! Ott a limit break!
Látok, én hidd el, hogy látom, hogy mit csinálok. Ez az, többiek, gyere ide, azaz. Urgálva. Még van egy. Nézd meg, a többiek elintézik. Torgál? Nem? Várjál, lehozom neked a földre. Így. Győztünk. Ó, egy dragún. A noble stand, albeit a misguided one. Jó, boss time. In taking it, you have but proven our point. That this land is in dire need of cleansing. Meg akarja tisztítani a földet. Adok én neked itt olyan tisztítást, öcsi. Igen, hasonló a movesettje, mint az eddigi dragónoknak. Ugrálkozik. Stagger. Double jump. Akkor átugrottam, basszus. There's no one left to keep them occupied. We need to finish this. You mean finish him? Bam. Get him. Basszus, elugrott. Halt. Ez az. Úgy érzem, hogy ráéreztem annyira, amennyire kell a harcra. I don't see any more. Nor do I. The plan worked. Ügyes voltál, kicsim. It bloody worked. We sent every last one of the rotten bastards straight to the mud. My, Lord. Hogy örülnéd. Perhaps this will be enough to stop the Cullings. For the time being, at least. Perhaps. Igen, most megöltük a helyi főnököt, úgyhogy reméljük ez kicsit a tisztogatásaikat visszaveszi. And then it will all begin again. I often wonder if the nation we once knew is gone for good. Her fields rot. Her people starve. We battled to preserve the flame that was, but for every foe we fell, another springs up in its place. Elég elkeseredett a helyzet védbeszámolói alapján. It is still our home, and we must fight for it. De ez az otthonunk. As we always have, and always will. És megvédjük. For as long as the Firebird's flame burns in our hearts, the duchy cannot die. A főnix tüze bennünk ég örökké. When the Rosarian standard flies over Rosalith once more. Észak nem felej. So wait, Think we should fall back to Port Isolde before the garrison sends reinforcements? A sound strategy, my lord. Na, irányba a városba. Most már csak beengednek. Ketsuga, köszi az üzeneteket és a csírt is. Örülök, hogy tetszik. Mondom, hát ezek ilyenek ezek a játékok, hogy hosszú sztori lassan építkezik, de hogyha rászánod az időt és bevonódsz, akkor utána letehetetlen.
And how long has my uncle been funding you and your comrades' endeavors? Since the beginning. Lord Byron was the first person I turned to after forming the Guardians. And had I known of this tunnel back then, I wouldn't almost have been hanged by the city guard for trying to sneak over. Szóval a nagybátyó segített, hogy az egész ellenállás megalakuljon, úgyhogy jó fej. Byron Rossfield, idősebb öccse Elvinnek, aki az édesapája volt ugye Clive-nak, és Port Isolde, vagy a város, ahova megyünk, őrzője, ami egy hatalmas kereskedő kikötő Dél-Rozáriában. Nyilván gazdag ember, mivel kereskedő. Jó. Ja, fiatalabb, bocsánat, már én sem tudom, mit beszélek, igen. Az öccse a faterunknak, igen. Mást gondolok, és mást mondok. They'd seize his estate and send him to the gallows, where he would be of no use to anyone. And so, though it sickens him to the soul, he plays the part of the loyal lord, knowing that one wrong move might prove his downfall. It is why he remains ever vigilant. Don't be surprised if he refuses you an audience. Especially since you're famous. Szóval a nagybátyánk full titokban, nyilván full titokban támogatja az ellenállást. Nyilvánosan becsicskultam Uthernek, hogy életbe maradjon. It's the mark of the Guardians. Display it, and those who love Rosaria will know where your loyalties lie. Viszont megint kaptunk egy pecsétet, egy kitűzőt, amivel tudni fogják, hogy az ellenállással vagyunk. I don't want my men attacking you again, unless you deserve it. If only Sir Tyler could have been here to see you, or the Lord Commander. De hát nem a fater volt a Főnix vérvonala? Kérdezi Chassit. Vagy középkorhoz hülyen ment a rokonságon belüli házasodás? Nem házasodott össze a faterunk az öccsével, vagy nem értem, mire gondolsz. If there is ever anything you need. I know. Go on now, my lord. Így van, kis cserkészek vagyunk, annyi kitűzőt összeszedünk a játék alatt. Na, itt vagyunk. Szép hely. Na, így bejuttattak minket. How accommodating. Do you really think they believe we are who we say we are? Not a chance. Right, I guess. My uncle believes we're imposters here to rob him. And means to string us up himself. Imagine my surprise when I was told my nephew had come to visit. Hello, bácsikám. Clive Rossfield died long ago. Ja, nem hiszi el, hogy mi vagyunk azok. And for uttering his name here, you shall pay with your tongue. Megfizetünk, amiért a nevét használjuk. Mennyire kemény a nagybácsi. You would mock me as well? It is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to Her Serene Holiness, Saint Sybil, the Unshod. Most bebizonyítja, hogy ő az. Meadow, thou vile sorcerer, for thy crimes against church and crown, I shall have thy head.
Gondolom ezt csinálta gyerekként, igen. Hold up! Let him cook! Hadd főzzön! Curse thee, Hagyj főzni! infectious flax wench. Even in death, must thou plague me still? Very well. I shall open the gates of hell, that thou might see thy charge once more. Bravo, Uncle. You're still the finest Maddo in the twins. Oh, Clive, my dear boy, it's really you. You always were fond of that scene from The Saint in the Sanctuary. Never did let me play Sir Crandall. I have a favor to ask, Uncle Byron. Rutherford, inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. Kajálni! Ez a beszéd. Ünnepelünk. You can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. Go on, sit. A bárdot megtarthatom? See that you use the good plates, Rutherford. Vacsorára. És kaphatunk egy francia ágyat, Jill? Na mindegy. Since becoming Vicereine, Annabella has been a constant thorn in Rosaria's side, but these atrocities are a new low. Something has changed. Quite what, I don't know, but the woman we knew is gone, and a monster sits in her place. Azt mondja ő is, hogy a muter megőrült. For better or worse, I've been charged with governing this town, and thus must maintain the illusion of obedience. Ő ugye fenntartja az engedelmesség illúzióját, és titokban segíti a lázongásokat. So he's told us. You have risked much for Rosaria. Our nation will be forever in your debt. It has been 20 years, Clive. The nation your father and your forefathers fought to defend is no more. Perhaps it would be otherwise had I the courage of my brother. All right, if it's a ship you require, a ship you shall have. De ad nekünk hajót nyilván. The galley in port, but recently relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About everything? Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you claim. But until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. Hisz nekünk, és segít. I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? By your own, of course. You've always been a terrible liar. Is that true? It's not untrue. És amúgy is Clive rosszul hazudik, úgyhogy hisz nekünk. The one thing I cannot believe, though, is all this about you being Sid. You were always such a good boy, but now you're quite the outlaw. Mindig jó fiú voltál, hogy egy kívülálló lettél. Would make me an outlaw's uncle. Right then, who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. This will be fun. Jól van, vendégül lát minket a bátyó, amíg elkészül a hajó az útra. Viszont látszik Jillen, hogy nem túl boldog. Közeledik a PTSD-je a Vas-szigeteken. Nem hiszem, hogy a mutert megszállta valami.
A játék elejétől kezdve eléggé ridegnek és számítónak volt bemutatva. Tehát majd látjuk. Once outfitted, she'll bear us across the boiling sea to Drustenus in the space of 3 days. Mi a baj, kedves? Mondjad, kicsim. Láttam, hogy baj van. Félsz visszatérni a kínzóid otthonába. Monsters. When I served the Iron Kingdom, I did so because I saw no other choice. Nem volt más választása, mint hogy őket szolgálja. Because once they learned that the lash would not move me, they turned it on those who could. Igen, itt volt rabszolga Jill. So I became their puppet. Itt nőtt föl a Vas-szigeteken. Mármint nem itt, hanem ahova megyünk innen hajóval. Telling myself it was not my hand that swung the sword, but another's. És értük küzdött, mert megfenyegették, ugye, hogy megölik az összes elrabolt fiatalt, akit elraboltak a szülőhazájából, mikor a faterunk meghalt. Nyilván, amikor jött a császár, és megölte a faterunkat, és történt a játék elején a nagy küzdelem, mikor a muter elárult minket, akkor egyből utána a Vas-szigetekiek behajóztak, és elraboltak egy csomó kincset, meg embert, mert ilyen réderek. És elrabolták Jillt is, és kényszerítették, hogy értük küzdjön, mint síva. És ez a PTSD-je, hogy egy csomó embert megölt, egy csomó rossz dolgot tett, mert megfenyegették, hogy ha nem teszi, akkor megölik a vele együtt elhurcolt fiatalokat. És most vissza kell mennünk erre a helyre. De hát nyilván nem tudja megemészteni, amiket tett, meg ahogy vele bántak. And before I knew it, I no longer felt anything. Anything at all. I had become a monster. Szörnyeteg voltam én is. Ugye ez a muterről jutott eszébe, hogy mondták, hogy a muter egy szörnyeteg, és ő is annak érzi magát azért, amiket tett, amikre kényszerítették. I don't want to be a monster, Clive. Do you understand? I want to choose a different path, a better path. De jobb akar lenni. To live on my own terms. But before I can do that, I need to come to terms with my past. And when you do, I'll be standing there with you, just as you stood with me. Thank you, Clive. I must atone for my sins. Együtt. Only then, when it's done, will the monster cease to be. Előbb szembe kell néznie a múltjával és a bűneivel a jánynak. Just promise me that you won't die with it. Now, let's get some sleep. The journey back to Benamir is long, and there is much to tell the others. Itt is skippelhetetlen-e a sztori? Nem Kuncsi apát, és mindenképp javaslom, hogyha esetleg megveszed a játékot, akkor skippeld végig a sztorit, és ne felejtsd el a 4-es értékelést a Metacritiken rányomni a 10-ből, hogy mekkora szar volt. Jó. Hazamegyünk, ha minden igaz, mert készülget a hajó, úgyhogy addig ráérünk. Only the Founder knows what awaits us in the Iron Kingdom. But Vivian could probably make an educated guess. Na, beszélünk Viviennel, a történésszel, abban a pillanatban. Csak előbb nyomunk egy bótos kört. Ez így csókolom. And what can I do for you?
Mit van eladó? Mondjad, kedvesem. Igen. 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 Mech. Automatic charges medicine. Accessory effect will not trigger unless the ability charge magic is learned. Várjál már, na ezek már izgalmasabb felszerelések. Azt mondja, ez automatikusan tölti a püttyögtető spelljeinket. Ha. És akkor egyből nagyokat lövök, hogyha megnyomom a 3 szöget. Ez tetszik nekem, add ide. Ez tetszik nekem. Ez a limit break generation növeli. Az nem, az kevés nekem. 35%-kal több aranyat kapunk. Ez jó az a nyaklánc. Hux Gambit. XP-t többet kapunk. Hát az mondjuk, az XP statot ad, a stat sebzést. Increase ability points earned. The Wages of Warcraft. Ezt már csak a neve miatt is meg kell vegyük. Jó. Milyen lootok vannak? Na várja, akkor ezeket cseréljük is. Azt mondja, több ability pontot kapunk, és automatikusan töltődnek a spelljeink, és a kutyusos. Nagyon jó. Na, kezd egész izgalmas lenni a gír ahhoz képest. Jó, még mindig fajék egyszerűségű a gírelődés, de ez már így egész jó. Jó, vannak itt izgalmas lootok. És akkor ezek a zenék. De és ez a zene hol játszódik? Adds a new song to the Hideaways Orchestrion. Tehát ez itt játszott, tehát ha hazamegyünk, akkor más zene fog szólni, ha ezeket megveszem. Jó, hát most erre azért nem költök. Jó, potit adjál. Meg egy tonikot is adjál. Köszönöm szépen. Jó. Nézzem meg, hogy hány órán van a játékban. Nem teszem meg Kovács Uborka, bár nagyon tetszik a felhasználó neved, de tökre jó, mert a vodok alapján össze lehet számolni. Jó. Várjál, még a Kovácsot nem néztük be, bár nincsen cuccom, amit fejleszteni lehet szerintem, de megnézzük. Igen, amúgy ilyen kajálós jelenetek nincsenek ebbe a játékba, pedig szokott lenni. A 15-be ugye volt bőven. Igen, nincs mit fejlesztek. 10 óra körül járunk a játékban? Nem, több sokkal. Hány stream volt eddig? 3. Plusz a délelőtti. Hát ilyen 12 körül. 10, 11, 12 végül is, igen. Hello, Moogle Kolama, hello. Ide kellett már jönni, olyan cuki. Our mysterious Moogle friend. Nectar. Nektár. Hát nyilván nektár. I'll stick with Nectar if it's all the same to you. The hunt board. It's where the Cursebreakers post sightings of particularly fearsome beasts. Those, just because they can't be dealt with when they're... Jó. Right. The people of Valisthea are going through a lot already. The last thing they need is ungodly fiends terrorize, and perhaps I can. Jó. Itt vannak ezek a nagy szörnyek, amilyet találtunk a izébe is. Huntboard. Aha. Itt lehet ilyen szörnyekre vadászni. Ha te van itt ilyen nagy sárkány, meg minden kutyafüle. Ugye ezt már megöltük. Ez itt a C betűs. De hogy itt vannak ilyen szörny challenge-ek. Jó, van itt side content. A Scabat Hunts, jó. Itt vannak a huntok. Lehet nagy szörnyekre vadászni. Oh, Clive!
The patron's whisper. Does that mean... Oh no, that's still me. It's just Karen has I still catalogue every item that arrives, in addition to setting aside those Your benefactors are a generous lot. Itt lehet elkölteni a hírnévpontokat, a zöld csillagot. És jutalmakat kapunk. Ilyen donációkat kapunk. Hát nézd meg, hogyha csináljuk a dolgokat a világba, kapjuk a donation-öket. Hát nem akarok utalgatni semmire, kedves nézők, ugye, de a Deck Live így kapja a donációkat. All yours. Aha, és ahogy megyünk föl, így nyílnak meg az újabbnál újabb dolgok. Hát influencer vagyok. Köszönöm szépen. Jó. És akkor ezek meg a... Igen, megbízatások. Ezek is ilyen mellékküldik. Oké. Jó. Na, kaptunk egy csomó képességpontot. Azt mondja, hogy 1100 van. Jó, hát amúgy a tüzes képességeket szeretem. Meg amúgy ezt is, mert ez zöld sok staggert nyom, ez a csapkodás. Ezt főfejlesztjük. A többire még spórolok. Bár amúgy ez is nagyot visz, ez a felütés. Bár ez is, mert ez meg AOE-ba sebez körbe. Mindegyik jó, ami van. Ne tudja. Mindent túl jó. A limit break-et is lehetne 2000-ért fejleszteni, hát sosincs elég pont. Jó, ezt a jobb csapotot is fejleszted. Úgy. Jaj. Na, hallgassuk a térképész asszonyt. Mi a helyzet? Back again, Lord Rosfield. I'm touched that you should find me such good company. It is not your company, but your counsel that I seek on this occasion. Ever the charmer. What will it be today, then? The Iron Kingdom. I need to know what to expect. Most megkérdezzük az asszonyt, hogy mire számítsunk a Vas-szigeteken. You'll soon be setting sail for Drake's Breath, then, I take it. The mother crystal that rises from the boiling sea. There was a time when a true-blooded Rosarian had only to brave the waves to visit it. But then the Ironblood made their move. Eredetileg ez hozzánk tartozott, ez a terület, a rozáriaiakhoz. Na figyeljetek, Törióra, figyeljé! As you know, the Iron Kingdom rules over the islands to the west of Storm. Igen. Or rather, its church does. But this is not the pragmatic approach to state religion employed by the Holy Empire to manipulate the masses. No. The Iron Kingdom is the literal embodiment of the crystalline orthodoxy. Jó, szóval ezek ilyen hívők. Understand it, one must start there. As the name implies, the orthodoxy holds the mother crystal sacred. Igen, ezek a Vas-szigetekiek, ezek szentként tisztelik az anya kristályt, és annak a nevében vallási alapon követnek el minden kegyetlen széget, bocsánat. And they do not take kindly to heathens plundering the objects of their worship for the means to fill washtubs and light lamps with frivolous feats of magic. És mivel szentként tisztelik az anyakristályt, ezért lenéznek mindenkit, aki a kis kristályokat ilyen fasságra használja, hogy lámpát gyújtson, meg minden ilyen hülyeség. Indeed. The faithful consider ether a sinful thing. Magát az ethert, a mágiát becstelennek tartják, bűnösnek, méregnek. Poison no less. And to them a dominant is an instrument és ezért a dominánsokat meg a sátánnak tartják. Some 80 years ago in Northern Storm, Drake's eye collapsed. Soon after, in pursuit of ether and with the blight at their backs, the Northern Territories descended upon the Grand Duchy of Rosaria. And when the shields of the flame marched north to meet them, the Iron Kingdom spied an opportunity. A few short days later, the Crusaders landed on the island of Mount Drastanus, home of Drake's Breath, and plucked it from the duchy's grasp.
Rosaria tried to reclaim it, of course, but to no avail. I doubt more than a handful of duchy men have set foot on its shores in your lifetime. És Rosáriához tartozott ez az anyakristály, de elfoglalták, amikor lehetőségük volt rá. Nor are they like to again, under the Empire's stewardship, meaning the Iron Blood will keep their island. And with it, the foothold they need to march on mainland soil when next they spy an opportunity. De ha jól értem, egyezséget kötöttek a császárral, és akkor ott békében megmaradhatnak a szigetükön. The Mother Crystal is both the object of the Iron Blood's worship and their gateway to the continent, making Drostanus the holiest of holy grounds, from which the Orthodox Crusade shall one day sail forth to claim the remaining Mother Crystals, or die trying. És az ultimate célja a vallásuknak, hogy az összes anyakristályt ők felügyeljék, a Vas-szigetekiek, hiszen szentként tisztelik őket. My father and my grandfather both traded blows with the Iron Blood for control of Drake's breath. Had things unfolded differently at Phoenix Gate, we would have sent our entire fleet against them. But instead, they sent their fleet against Rosaria, sacked the capital, killed the men, and captured the women. És amit már meséltünk, igen, hogy amikor a faterunk ellen föllázadtak, és a muter elárult minket, akkor ezt a lehetőséget használták ki a Vas-szigetek, hogy a fővárosunkat megszállják, és elrabolják onnan a nőket, a férfiakat meg megölték. És ugye ekkor rabolták el Jillt is. Including Jill. I'd say you'd be forgiven for wanting a little revenge, Clive. My only aim is to destroy the Mother Crystal. És ne felejtsük el, hogy a mi első számú célunk jelenleg elpusztítani az anyakristályokat. És most azt az anyakristályt akarjuk elpusztítani, ami a birtokában van annak a nemzetnek, aki szentként tiszteli az összes anyakristályt, és mindent annak a nevében tesz. Tehát erre hagyok időt átgondolni. Tehát az őrült vallási vikingeknek az egyetlen szent dolgot megyünk elpusztítani. Szerintem annyira nem leszünk jóba. Thank you all the same. Not much else to do here. Let's see if Jill's ready. Erre szokták mondani, hogy more, ebbű baj lesz. Jó, hát amúgy sem, amúgy is gyűlöljük őket, meg amúgy is idióták, tehát amúgy is konfliktus következik, de így pláne nem. Na, Mizu kicsim. Kicsimnek ez továbbra is nagy menet. Viszont itt van egy pluszos mellékküldetés, azt csináljuk meg. Közben írta is azóta is valaki a chaten, hogy azokat próbáljuk meg nekihagyni Zureira, köszi. Tudok már róla, beszéltük, hogy pluszos mellékküldetések fontosak. Bazzeg, amúgy megígértem, hogy nem fogjuk ezt csinálni, mert sose jutunk a játék végére, de adok egy esélyt ennek a mellékküldetésnek. Clive! Oh, am I glad to see you? August, hello. Something wrong? Well, it's Blackthorn. He ain't himself. And if I'm honest, he ain't been for a while. Normally it only takes a couple of drinks to perk him back up, but not this time. Something's getting him down. And whatever it is, he ain't telling. It's like he's lost his spark, you know? He's barely got enough fire in his belly to get the ump about stuff. But I'm thinking he might if we both bent his ear, because he respects you, innit? So, what you say? Azt mondja August, hogy Blackthornnal van valami, és nem önmaga. Emlékszünk, hogy ki az a Blackthorn? Kellene emlékezni? Nem emlékszem amúgy, de segítek, persze. Jöjjünk rá, mi zavarja Blackthornt. Ki az a Blackthorn? Ja, ő a Kovács, bazd meg, tényleg, de hülye vagyok. Igen, bocsánat, köszönöm. Ezért vagytok itt. Még ki is írja a nevét mindig, mikor oda megyünk. Now, he'll only smell a rat if we both turn up at once. So, I'll go first, and you can meet us at the forge. Jó. Wait a bit, then head over when you're ready. Megpróbáljuk kideríteni, hogy vajon mi nyomja a Kovács lelkét. Mi baja lehet a Kovácsnak? Lehet, hogy
szerelmet szeretne. Lehet, hogy magányos. Ti mire tippeltek, mi lehet a baja a Kovácsnak? Szerintem nem szereti viszont egy menyecske. Erre tippelek. Vagy elfogyott a piája. First August, and now you. What you pair up to? What's it got to do with me? August was worried that something had been weighing on your mind. I thought you might want to talk about it. Did you now? I told you not to stick your nose in my business. What'd you go and do? Semmi közünk Clive hozzá. just wants to help, innit? What's so bad about that? Jó van már, ne legyél morci. You never know, you might feel better for getting it all out in the open. Please, mate. I'm worried about you. Aggódik érte a tetyája. Phil, shut you up. It's nothing really. Stupid. Aha. Not the sort of thing you bother people about. Azt mondja, hülyeség. Semmi komoly, azt mondja. Karen and I have an arrangement. I keep an eye on Goots, and she shows me what the competition's up to. Interesting arms and armor, things like that. Okay. Anyway, the other day, she shows me a cuirass she's come by. Masterpiece of level work. Light, supple, and tougher than it had any right to be. Made my stuff look like heavy, clumsy shit. I should have brought the bastard thing there and then just to study it, but I was too proud. And now every time I reach for my hammer, I'm reminded that I'm not the craftsman I thought I was. Szakmai válságban van. Látott egy menőbb kardot, mint a sajátja, amit ő csinált, és ez most zavarja. There. You happy? You got what you came for. Now piss off. All right. És túl büszke, hogy megtudja, hogy vajon mitől jobb az, amit ő látott. I always thought of old Blackthorn as a bit of a force of nature. Like a storm cloud full of ale. Didn't think anything could rattle him. Least of all a stupid piece of leather. Képzeljétek el, srácok, én is láttam egy streamert nem olyan régen, és olyan sok szabot, szabgiftet, cheert, Prime feliratkozást kapott, amennyit én soha, és olyan szomorú lett. Nagyon jó. Blackthorn's always taken pride in his craft. Hát, de amúgy a VOD nézőket mindig elfelejte. Szuper köszönetet, csatornatagságot. Na, bocsánat. Questioning it means questioning himself. Én is szakmai válságban vagyok. This is only going to get worse. If he has doubts, it will affect his work, which will only add to his problems. We need to nip this in the bud. I couldn't agree more. Ja igen, kikkes exkluzív szerződést is kapott. Perhaps we should track it down for him. Assuming you're happy to help, that is. Too bloody right I am. Glad to hear it. First things first then. We need to speak to Karen. Jó. Az a terv, hogy megszerezzük ezt a menő kardot, vagy mit, amit látott, és akkor le tudja másolni, és akkor jó lesz neki. Karen, do you have a moment? Blackthorn mentioned that you'd recently come by a leather cuirass. An exquisite Mi az a cuirass? Nem kard az. Mi az a cuirass? of the craft, from what he told us. And he ain't been himself since he saw it. So we thought we'd buy it for him. Sorry, sold it already. Didn't think Blackthorn cared for it the way he turned his nose. Igen, az ilyen pánt. Na várja, megvárom inkább a chatet. We were nicely put together, that's for certain. Even if the bloke who made it is a bit of an odd one. Happened across him on my travels. Makes all his stuff to order, but the fella who commissioned it refused to pay. Igen, az egy bőrvért, ugye? Aha. He didn't like the colour De of hogy ilyen felsővért, azaz, ugye? So took it off his hands for a fair price. You don't know where we might find him, do you? Like I said, he's a bit of an odd one. Doesn't even have a workshop. Én is a Cutlass-szel kevertem, ami ugye a penge. He spends as much time out tracking beasties as he does working the rides. I see.
He did tell me something, though. Apparently, his next commission's for a set of griffin hide greaves. Here, there's a griffin on the hunt board. The curse breakers were placing bets on who'd bag it. Now, where the bleeding hell was it sighted? Somewhere in Egy griffmadarat el kell kapjunk ehhez a küldetéshez. That was it. Thank you, Karen. Micsoda Witcher vibe-ok. At least you admit it. So, it sounds like going after that griffin might be the best chance we have of finding our roaming És akkor így megtaláljuk a bőrmívesünket. To you, if you don't mind. While you get on with that, I'll ask around the markets. Good idea. Jó. Le kell vadásszuk a vadászbordról a griffet, és akkor ugye nyomára akadunk ennek a bőrmívesnek, aki ezt a páncélt készítette. Úgyhogy levadásszuk Csikócsört. Közben pedig a sellout meghozta eredményét. Az éhező streamert Zureira már egy 3-as subgift-tel támogatta. Dikachu, Bazsi, nagyon szépen köszi. Beindult a hype vonat. Köszi szépen, srácok. Na. Szia, Mugölkém. Aha. Ott a griffmadár. Dozmáre. Tájer Norvenbe. Ezt ki kell jelölgessem, vagy? Igen. Kell itt valamit csinálni? Vagy csak... KR Norvent Westgate a lokáció. Ennyi? Nem fogja jelölni, meg kell találni a leírás alapján. Oké. Nem kell semmi, oda kell menni. Köszi. Jó. Oké. Nem ennél keletebbre volt. Nem. Nem emlékszem, hol volt Kaer Norvent. De az elején jártunk ott. De segítse, mehet a hátsó ülés teljes nyugalommal. De nem az a legelején volt Kaer Norvent, nem? Itt. Rosszul emlékszem. Martha's Rest is full, nem? Nem, mert ezek a részek egybe vannak. Keletebbre voltunk? Menni is keletebbre? Norvent Valley. Itt? Lost Wing-től délre, aha. Igen, az volt az, ahol legyőztük a szelesnőt, ugye? Kaer Norvent, az volt az a vár, ugye? Ja, mert a név az kivételesen rém lett, bármilyen rossz is vagyok nevekbe. Good day to you. Sid. Hello, szia. Ne köszöngessél rám, mert zavarba jövök. You're quite talented with that rod of yours. Menek már. Várja, nem itt van a kijárat? Fönt kell kimenni. Bassza meg. Nyugi! Nem mutatta a GPS. Igen, ott kell átmenni középen. Jó van, már rég jártunk erre. Istenem, már mi ez a Roxford? Ne basszál már fel. Jó, másik. Úgy, Isten áldjon meg benneteket, hogy kiépítette ezt a helyet. Ott. Elterelik itt a figyelmemet, itt rám köszöngetnek. Skorlák, köszi a csírt. Manoda, neked is köszi a 7 hónapod. Én is akarok ezzel játszani, de nem tudom itt hagyni a streamet, tessék helyette Prime. Köszönöm szépen, és Nabana, neked is köszi a gifted.
No. Amúgy még működik hype vonatnál, meg ezeknél a chaten tűzijátékozás, meg ezek a dolgok, amiket a Twitch megcsinál? Mert én ugye azt nem látom soha. Igen, akkor jó. És még mindig nem idegesít benneteket halálra? Jó. Pókok! 13-as szintű pókokat nem állok megöldösni. De igen? Picsába. Ne adjatok munkát, hogy ki kelljen kapcsoljam. Jó, és akkor arra szerintem. Griffmadár! Hát nem itt rohadtul nincs griffmadár. Ja, nem a nyugati kaput mondta, azt hiszem. Csak észreveszek egy kurva nagy griffmadarat. Rivergate. Amúgy mehet a hátsó ülés. Jobb alsó sarokban van. Ja, ide kell akkor kanyarodni. Jó. Nem bujik. Bujik a griff. Amúgy rohadt jó lett ez a main theme-je a játéknak. Griffins don't exactly make for easy prey. Let's hope our craftsman hasn't bitten off more than he can chew. Azt mondja, a griffek nem könnyű prédák. Hát főgyújtom azt a griffet pillanatok alatt. Be safe. Aha. Ott van a madárka, oda néz. Milyen kis bóbitája van, de kurva cuki, nézd meg! Jaj, de a kis... Na, dozmare. B-rankú, nagyot fog menni. 28-as az állat. Tűte! Áú, hát pedig pont szájon dobtam elektronyossággal. Too slow. I needed that. De elugrottam fölötte! Jó cica! Nice try. Jó, az egy 20 000-et ráhúztunk a cicára. Amúgy jók ezek a boss fightok, basszus. Hogy megfejelgetett. Nem tudtam kijönni időben. Mindjárt megörölődik a cickány. Azaz.
Too slow. Kapja! Yes! Ott van. Így. Scarletite. Crafting alapanyagot adott. Pedig olyan szép volt. Marcelos, köszönöm a cheert. Örülök, hogy tetszik a cucc. Szerintem is állat. És ott van, akit keresünk. A bőrmíves. Figyelj, mondd már el, hogy kell vértet készíteni, mert depressziós a Kovács barátom. You all right? Dare say I'll survive. That griffin caught me before I could get an arrow off. Must have lost sight of me in the grass, though. I'd be dead if it hadn't. More likely than not. The name's Camille. Camille, hello. I'm a lowly leather worker, if you couldn't tell by the smell of me. Aha, egy bőrmíves. So lowly from what I hear. Do you remember selling to a merchant by the name of Karen? She's not an easy woman to forget. Bought a cuirass from me after I lost my buyer. Quite taken with my work, as far as I recall. Didn't stop her bartering me down to a pittance, though. She sent you for a refund? It's not her who sent me. Megvan az emberünk. Well, consider me flattered. You should be. He's a master of his art, and not an easy man to impress. Blacksmiths are proud folk. It's a rare thing indeed for one to praise a glorified tanner. And I don't imagine an impressive swordsman like yourself would be getting your steel from any but the best. I'd dearly love to help a fellow craftsman, but... Well, actually, I suppose you could give him this. No. What is it? Treated leather. Same stuff I used to make that cuirass. Ajándékba kapunk egy kis bőr. As skilled as he sounds, he'll know what he's looking at. Egy kis ajándékbőr a kovácsunknak. Well. Felkerestünk egy férfit, hogy bőrözze már meg a kovácsunkat. You did save my life. And thanks to you, I'll be going home with all the griffin hide I can carry. I'd say it's the least I can do. Short of showing him how to make the thing myself, that is. But there are rules against it. Secrets of the trade and whatnot. In that case, I'll see that he gets it. I'd be much obliged if you would. Right. I've got some greaves to make. You send your blacksmith my regards. Will do. And thank you. Na. Hát azért a csokobós mellékküldetés nem múlta felül. De reméljük ezzel ki tudjuk elégíteni otthon a kovácsunkat. Nagyon fontos, hogy az ember kovácsa ki legyen elégülve. Nem a főküldetés, nyugodjál le, Jill. Előbb Mr. Kovács. Átadjuk neki az ajándékbőrt. And with a bit of luck. How'd it go, Clive? Did you find him, or does the hunt continue? I found him. And he asked me to give you this. Along with his regards. You're joking. He said he wouldn't teach you how to work it, but that if you were as skilled as you sounded, you'd have no trouble understanding how it was done. Igen, hát magát a technikát nem magyarázhatta el, szakmai titok, de ebből rájöhet, hogy hogy kell a bőrrel jól dolgozni. Crafty bastard.
He's layered and cross-grained it. És rájött. Good few times too. No wonder it's tough. And that's no ordinary oil he's used to get that finish. Oh, this is fine work. Even finer than I thought. Nagyon tetszik neki. I'll take your word for it. Just looks like leather to me. Igen. Still, I'm glad you're happy. Szerintem egy bőrdarab, de ő neki nagyon You didn't tetszik. happen to catch the fella's name, did you? Camille, I believe. I thought as much. There ain't many leather workers in the realm daft enough to do their own hunting, see? And his name kept cropping up when I was asking around. Turns out he's from Tabor. And again, most leather workers are. But our friend Camille guards a long-held family secret, the details of which are the subject of some debate in the leatherworking community. Beszarok bazd meg, hogy egy kis előadást hallgatunk arról, hogy a bőrmíves közösségben terjed Camille-nak a híre. Then we better keep this close to our chests. Listen, sorry for putting the both of you to all that trouble. Should have kept my moaning to myself. Still, I'm glad you found him. This has cheered me right up. Felvidítottuk Blackthornt, hálás. Látjátok az arcán, milyen boldog? It's good to have you back, Blackthorn. Sose volt még ilyen vidám. Just don't expect me to go turning out work like this. There's a reason he does his own hunting. He knows exactly what hides to look for. And don't get me started on how much oiling this leather would need. But I reckon I can make something about as good. Something a Cursebreaker will have no trouble caring for. Anyway, enough nattering. I've got work to be getting on with. Ha most meginspirálódott, hogy ő is akar készíteni valamit a csapatnak, valami megfelelően menő ruházatot. Kérem! Hát hol a jutalmam? Hol a menő ruházat? Bőrözzé meg! As if there was a better one out there. I wouldn't have been the same anyway. No one spins a yarn like old Blackthorn in his cups. Right, now that's sorted. I've got duties to attend to. Thanks, Clive. Nagyon szívesen. Hát kielégítettük a kovácsunkat, és most neki áll bőrözni. Necessary for crafting the Drake Slayer's belt. Aha. Ez valami recept? Aha. Oké. Akkor valami gírt kaptunk. És akkor ezt most meg tudom csináltatni a komával? Design drafts. Aha. What do you need? So, what'll it be? Drake Slayer belt. Aha. Hát ehhez kell egy csomó mindenségem, amim nekem nincsen. De amúgy bazd meg olyan statokat ad, hogy ott össze is szarod. 74-23. Amúgy hát hatalmasat megy, csak hiányzik hozzá az alapanyag. Ami majd biztos meg... Ja, és a Drake Slayer braceletet is megkaptuk. Oh. Amúgy alapvetően ez nem egy fasság. Sőt. Tehát, hogy így lehet szerezni ilyen lila kiegészítő cuccokat. Jó. Oké. Figyeljetek, amúgy gameplay cuccokat unlockolt a mellékküldetés, tehát, hogy volt értelme. Tök jó. Na, most, hogy kis kalandunk kitérővel itt kikerekedett. Folytassuk tovább a main storyt. Irány a vas szigetekre kicsimmel. Köszi Zsocca a 20 hónapot. You ready? I think so. Jill, when you told me you had to come to terms with your past, you weren't talking about destroying Drake's breath, were you? No. I spoke of Imran. Ki az az Imre? The leader of the Crystalline Orthodox. The man who made me do all those unspeakable things. I'm going to kill him. Na képzelj, na Imre! Imre a vezetője itt a vallási fanatikusoknak. És őt akarja megölni Jill. Ő kényszerítette. Itt van Imi a chaten is, nézd meg. It's what I need to do to put the past behind me. What I need csak így tud tovább lépni. And I know that I can do it. If you're there beside me. Ott leszek veled, kicsim. Megverjük az Imrét, amiért csúnya dolgokra kényszerített.
We'll bring down the mother crystal together. Azt fölrobbantjuk az anyakristályt. We'll make him proud. És Sidet büszkévé tesszük. De ott van! Na, akkor egy újabb Mother kristály misszió mára mehet, hogy ennyi embetűt itt mondjak, kedveskéim. Drake's Breath. Irány a Vas-szigetekre. A vörös Mother kristály lábához. Imréhez. Egy vatkant fogunk Imre ellen küldeni egyébként, ha valakinek ez mond valamit. Mondjuk, aki járt történelem órára, annak segíthet. Egy közös kabint bérelnek amúgy. Úgy érzem továbbra is, hogy a kivénhet mániákus 30 pluszos boomer énem nincsen kielégítve. Tehát, hogy nem látom a megfelelő mennyiségű szexuális feszültséget a főhősök között. Kedves játék, mehet. Freezing and throwing the spray to make mist. How did you learn to use your powers like this? The masters made me do it. When the Crusaders took to the seas, to keep the fleet's movements from prying eyes. I'm fine. No, you're not. This may be the only chance I get to go back. My only chance to put things right. I have to do this. Whatever the cost. All right. There she is. The Iron Kingdom's mother crystal. Ott van. Göcsörtösen emelkedik ki a földből. Drake's Breath. Strong currents, sharp rocks, and ether floods. Let's not forget them. This island is a natural fortress. Hát eléggé bevehetetlen erőd, igen. Allowing a single rowing boat to slip in unseen. Mondjuk a kikötéssel nem volt baj, ez is igaz. The sanctuary is inside the mountain. If we follow the old trail, we should be able to enter by the back gate. All right. Let's go. Oké. Elvileg, ha az öreg utat követjük, bejuthatunk. Tűz és jég. A fejezet címe. It used to belong to Rosaria, didn't it? De brutálul néz ki, bazzeg. As was I. For 13 years, this rock was my home. I know its secrets only too well. This path was abandoned after an ether flood. They don't guard it anymore. Igen, ugye 13 évig Jill itt élt, úgyhogy ismeri a helyet. Úgyhogy segíthet nekünk bejutni. Itt is terjeng az ether, itt is mindenki bolond lesz fullba. Itt is minden akasikus. The ether flood must have spread. It was never as bad as this before. And the only way past them is through them. Azaz. Így de szép növénykék. Durantom.
Azaz. Level up. Nice. Nagyon jó a zene. Was that an earthquake? Renga fő. They happen all the time. That wasn't even a bad one. It's nothing to worry about. Aha. Erre felé megszokott, jó? A troll lenne a pincében. Jó, Minotaurus troll, tök mindegy, mi van oda ráírva. Kettő? Vagy csak ilyen gyorsan és dinamikusan átment a sarokba? Nyakon akar vágni, szó se róla. Ez a limit breakünk elég gyorsan betöltődik. Lement! Imádom, basszeg! Minden robban, amit akarsz. Áú, ezt a levegőbe elbészbólozott. Íte! Bement. The old arboretum is just up ahead. Up down. We'll enter the caves from there. Hogynak a potiaim azért? Loot. Breath of a Wind. Majdnem copyrightos volt. Még így rossz gombot nyomok. Köszi ki jó a 4 hónapot. Köti. Boss fight potenciál. Look at this place. What a mess. Wait. Ez csapda? Bizony! Egy ismerős kollega! Jaj, de ez a fertőzött változat. Nothing a shield of Rosaria can't handle. Mehet. Just like old times. Just like old times. Jaj, de hát ez még itt forog is, basszus. Na jó. Gyújtsuk be a rakettákat. Tűte! Most ki kéne jöjjek, vagy... Ja, nem, csak figyelnem kell a dodge-olásokra, hogy nem? Ezt pont nem láttam.
kettőt üt. Várjál, hányik? Által forogtam a teljes fejét. Nullos, egészen. Ja, Istenem. Benne állok a genyóba. Limit break. Látom, hogy ugrik. Megint a csápok. Au. És a repülők le tudnak ütni, itt kapjál. Megőrd, jó. Hal. Elfogytak a potionök. Úgyhogy még remélem találom. Purgálva. Szumós és delfiós, köszönöm szépen. Yes. Na. Elvileg itt be tudunk jutni a kristály szívéhez. Úgyhogy ismét megyünk a föld alá, megint jönnek az űrlények. De ez ilyen tüzes kristály, bizony. It's like a furnace in here. Aha. We're inside the volcano. You get used to the heat. Molten core. Though I don't remember it being quite this hot. Was that one cause for concern? Némi tektonikus mozgások jelen vannak, való igaz. Something's wrong. Valami nem oké. Aha. Én is ettől tartottam. Vannak egy páran itt a kollégák. Szegényt végig húzogtattuk mindenen. Hátulros segbe szúrt egy skorpió. Volt nincs. Várjál, jó irányba megyek? Nem tudom, merről jöttem, chat. Mit képzelsz magadról? Nem szégyelled? Mennyit köpez egymás után, te?
Ow. Fine how. Jó bírt agyik. Fuck. De rohadt jól néz ki. Az Anakin versus Obi-Wan harc jut eszembe. De állat. Hát fagyazd meg, jányom. Na itt az ideje, hogy Jill egy kicsit... Azaz kicsim. Na, így pontosan. Sürge át, sürge! Gyere te is, baba! Azaz. Let's not do that again. Ügyes voltál. Let's not. Nézed ki. They don't look too tough. Perhaps not alone, but in numbers like these. This one. A bombát kéne fókuszáljam. Nice try. This one. Give me thunder! Én beszorultam a falhoz, bocsánat. Nyugi, uralom a helyzetet. Pusztítva. Well, we aren't going this way. Aha. Let's look for another path. Láttam, hogy zárva volt az út. A törpök zárták le. Hopp. Drake's breath. We're nearly at the oratory. Közeledünk. Mi az az undor? Hogy nézel már te ki, bazd meg, ahogy ugye a klasszikus tartja? Mi ez a massza? A testemet akarja, meggyújtom egy picit. Hányat pörgöz, forgasz te? Dobálózik. Nyomkodtam a dobálózás ellenessé. Jaj, úgy. Mindig megzavar ez a célzás rohadtul, mert first personba vált. Úgy limit break.
Dodge. Most pont nem sikerült a dodge. Úgy. Let's try. This one. Jaj, de jó helyen vagy, bazd meg. Beállt az egyetlen helyre, ahol nem láttam a kőtől. Megromlottak! Merre honnan jöttem? Innen jöttem. Arra megyek. Úristen, az egy giga lépcső. Veszélyesnek tűnik. Ez meg egy meglehetősen nagy üres terület. Hello! Szép állatka! One of the demons. But they never leave the lava. If I didn't know better, I think this volcano was about to erupt. Ki fog törni az a vulkán, Bezon? Why attack us then? They're peaceful creatures. Békés állatok? Aha, látom. Hát már egyen találkoztunk, az sem volt túl békés. Az anyámat, azt még dodolni se enged. Áj, pont beleugrottam az ütésébe. Azaz. Jó! Tudj be, ugrik! Assza meg! Úgy! Ez az. What's it doing? Mérges lett. Hű te! Túl töltődött a lávateknős. Az meg. This one. Go to this one. Most kell megcsapkodni. Vigyázz, gurulgálni akar. Jaj, csóválod azt a szép nagy farkadat. Látom én, hogy mit akarol. Nem vagyok olyan fiú. Elrontottam a kombómat, nem baj, most már meghal. Flame Lizard Salain. Benkarcsi, köszönöm. Kovács Robi, Lacek. Köszi. Szegény. You hurt? Just hot. Nice. Thank you.
Quite a commotion our friend made. Let's hope the guards didn't hear it. The gate to the inner chambers is just up there. Then we make for the sanctuary. I need to finish this. Before the heat finishes me. Igen, hát a jeges jánynak a tüzes hely az valószínűleg annyira nem tesz jót. We'll enter the Comric by the Handmaiden's living quarters. It was always a hive of activity. Sounds like we'll have a hard time staying out of sight. We won't have to. There's someone there I should very much like to see. Oh, szóval vannak itt még Jillnek ismerősei, akik segíthetnek bejutni. Úgy dolgoznak a szolgálók, azt mondta Jill. Szolgáló jányok, akiket elraboltak. Jó napot, bomba jó a buli. Bomba jó a buli. Nekik nem kéne szólni, hogy ki fog törni a vulkán? Kérdezem. Lady Marley. It's me. By the mother. Jill, it can't be. Csókolom, én vagyok a... It is, my lady. We cannot talk here. Come with me. Nagyon finom volt a kokuszgolyó. Nem túl higiénikus a kutyus a konyhában, csak mondom. I'm so glad you're safe. And you. Gondolom ő viselte gondját. Why would you risk coming back? Amíg itt raboskodott. Or have you grown tired of your freedom already? Forgive me, my lady. But I had to come back. There are things I left undone. Tell me, where is the patriarch? Hol a főni? Jöttünk megölni. At this hour he'll be in the Comric, giving thanks. Imádkozik? You mean... Oh, that fiend! Vagy mi? We have to get to the sanctuary. Now. Lady Marley, you must flee this place, gather your things and go. Now listen here, Jill. We have company. Azt mondta nekik, hogy lépjenek le azonnal. Hát így is lehet. This way. Kimenekít minket az asszonyság, ez az. Follow this passage. It leads straight to the Comric. Go on, stop dawdling. Szembenézzünk a főnivel. Jillnek lesz egy-két szava. Köszönjük, mama. Take care, my lady, please. You deserve better than this. A long and happy life, promise me. Ha fölrobbantjuk a hegyet, nem lesz long and happy life. I'll live if you promise to do the same. Élni fogok, ha te is. Így legyen. Na jó. A zene. Elő az orgonákkal. We're nearly at the Comric. All right.
De rohadt jól néz ki ez a rész is. Ordi vida! Mi van ez? Te Osasuna szurkoló vagy mi ez? Adunk a bitrátának egy kicsit megint. Nyugi, tudom, mit csinálok. Enough. Másik irány? Nem. Hello, üdvözölöm! A kollégának a testére azért 20 000-et rácsaptunk. Jaj, kellett nekem okoskodni. Sokkoló az érkezésem. I am Thunder! Stagger. Még látszok valamit a képernyőből? Én tudom, mit nyomok, nyugi. Minden a terv szerint halad. Győztünk. Hol a főnök? Vigyél a parancsnokhoz. Nem ezen az ajtón kell jönni? Nem, erre. Jó. Utonállókat odébb tessék eltűnt. Várjál, zsákutca, itt csak loot van? Nem eltévedek. Ja, ez az ajtó? Nem, ez is zárva. Úgy csak a másik irány lesz a helyes? Vak vagyok, vagy hülye? Vagy mind a kettő? Egy oldalfolyosóról jöttünk be, de itt jöttünk föl. Ja, kutyus, igen. Már elfelejtettem a kutyust használni. Annyi ajtó volt, de nem nyílt egyik se. Utasd, szagolj, torgál. Ha nem, itt volt egy ajtó, amit nem vettem észre valószínűleg. De itt nincs ajtó. Ja, de ott az, aki jó van, rohadjál meg. Clive, there's something I need you to know. Igen, Jill? I saw the patriarch do things no one should have to see. And so I swore that he would die by my hand. I understand. I faced my demons.
A Vas-szigeteki vezető olyan dolgokat csinál, amiket elmondani sem lehet. Ezért akarom megölni, mondja Jill. Mi csinál? Ez tuti valami elmeháborodott a szűzlányok vérénél, vagy valami hasonló. Na jó, a fiúkat gyorsan helyre rakjuk. Just one last push. I've got plenty of love. Úgy is van, köszönöm szépen. Jaj, fölütöttem a levegőbe. Áú. Ó, jaj, ebbe belenéztem. Hogy dodge-oltam? Tökre beleszaladtam ebbe a pofomba, tök ciki volt. Na, úgy. Jó, ez nem volt életem legjobb harca, de helyre raktuk. Szépséges. Kovács Robi, köszi a 2 hónapot. Köszönöm szépen. Elvileg itt vagyunk. És elvileg pont itt van a főnök, akit keresünk. Imádkoznak. Hol a főnök? Embereket áldoznak az anyakristálynak. Imre! Pattanja Füty Imre! Bocsánat, elrontottam. Shiva's dominant. Come to beg forgiveness for your failure. For years I followed your orders. Mondd meg neki, kicsim. Fought your wars. All to protect the children you took. Just as you took me. Ja, föláldozza a gyerekeket az anyakristálynak egy idő után. And what did you do in return? Akiket elrabol. You put them in chains and you slit their throats! Fiend. Their souls were sullied with the stain of ether. I merely cleansed them of their corruption. A penance paid, just as the Holy Mother wills it! Repent! Te vagy már egy Holy Mother! For a monster like you to set foot in the Holy Cumrich is in Cumrach. itself a crime deserving of death. You're right. I am a monster. And my soul is stained black. Though not by ether.
El fog durranni, kicsim. Men like you, El fog who made durranni. me close my heart and drown in darkness when I should have raged against it. This is my penance. Nyomjad, kicsim! Kúrjad szét! Nyugodtan. I will be your monster no more. Nor will I suffer you to create another. Does the beast bare its teeth at its master? Come then, dominant. Rage, be as you have ever been. A monster! And what are you, Imran? I was forced to kill. You do it by choice. But never again. I bowed to you once. Now it is you who shall bow to me. Térdre, kutya! Kill them. Na gyertek, bassz meg! Hol én voltam, az kicsim most! Hova menekülnek a szolgálójányok? Öcsi? Vagy ez Nick öcsi? Ultima? Tűz sárkány. Gondoltam, hogy ezt is védi valami abomináció. Szép vagy szopóállat. Jaj, Istenem, jó van, de észre. Ó, igen, full transformation. Nyomjad, kicsim. De hát ő egy full domináns, egy random ilyen ufonautát csak lever. Mondjuk gondolom a rezisztanciákat tekintve hátrányban van. Gyere, Ifrit! Itt az idő. Ó, igen. It's time! Why can't I do it? Clive, ne aggódj, Clive, mindenkivel előfordul, legalább egyszer életében. Emiatt ne legyél, mindannyiunkkal megesett. A legjobbakkal is néha előfordul, hogy nem sikerül, és erről ne, semmi baj, Clive. Minden férfival megesik. Azért csak segíteni kéne. Please, just once. Ó, igen. Jön az. Jön az. Hát nem fullos a form, de elkezdőnek jó. Hűte! Liquid Flame a neve. Mi ez, valami Metal Gear Solidból lépett elő? Nagy rakások áldozata vagyok. De ez elég gyors ez a fiatal ember. Nice try. Get him. Go.
Get him! Megörölöm! Jó, 25 000 kapott, de van élete, bassza meg. Ajaj. Az kicsit gond, bár a kutya láva, meg jégálló, meg minden álló. Torgál? Ott az kicsi megoldja. Igen, baby. All right. I won't take long. Én is mindig ezt mondom. Ezek pont beleléptem. Mi lett belőle, te? Hagyj már békén. Az anyádat. I needed that. Get him! All yours, Torgal. This one. Over here! Attack! Over here! Over here! Nice try. Get him! Bukkanni fog. Azt mit csináljak ennyi kutyussal? Baszd meg! Hű! Na jó van, szopassá valaki más hülye gyerek. Basszus, pont a rohadt animation lop. Sok időt nem ad támadni, basszus. Nincs is idő counterölni. Ott van. Ezt el sem tudom találni.
már meg! Az Isten áldjon meg! Jézusom, eddig messze ez volt a legnehezebb fight. Hát ide-oda ugrálgatott 15 percig. Az összes potit elhasználtuk. Jesus. Hát olyan összetett movesetje volt, egy percre nem állt meg. Nem tudtam itt elkasztolni, a folyton ütött. Az anyámot. Verelden köszi a 3-at. Köszi, srácok. Na, hol a fő papgenyó? Az halt? Jill! A főpapot, a Imrét is megölte a láva? Oh, gee. I'm going to finish this, Clive. Jó vagy, kicsim. Nem véletlen nem használja az erejét Jill annyit. Őt is halálra dolgoztatták, ugye? Mert nincs neki sok. Here. Use this. Szép. Mi lett a papbácsival? Dur bele! Kettő 0. Ja, ő változott át? Nem láttam, mert ott szó-szót követett. Nem, ott van a faszokó. Azért mondom. Kapta a kristályot, haver! Oh, we destroyed it. What? But... Gyerünk, kicsim. Monster! Monster! Torkába. Do you have any idea what you have done? I do, Father. I have killed the monster and become an outlaw. Csá. May the blessing of the crystals go with you. Áldás, békesség. A kristály rád és kedves családodra. It's over. It is. Hát fater, mert pap azért mondta, hogy fater. Shiva exacted her price. She did. Nem? Again, the burden fell to you. And I bore it willingly. This was a sin for which I had to atone. Now I can continue at your side with my head held high. Most már megkönnyebbült, kicsim. Lezárta a múltat. Puszi? A torgál közt, hogy elrontottad a pillanatot. Nem fog kitörni a vulkán amúgy? És hol van a csuhás? Igen, erre gondoltam, hogy... hát szerintem menjünk. Clive, look. It's just like the one at Phoenix Gate. Ott is ott a jel. Ahogy a Főnix kapunál. Mondtam én, hogy van ott egy kristály. We need to leave. Agreed. De ez a fejünkben lévő csuhás, nem a Joshua. Ez, akit a játék elején láttunk, ez az.
amikor átváltoztunk először. Ez az ultimának a kipárolgása, gondolom. Wow. I kept my promise, and now you keep yours. Nem néz ki szarul. Kettő. Mindeközben Svájc. Na, öcsi Svájcban van. Dolgozik benne ultima. You're bleeding. I have a tonic which will... I thank you for your kindness. Ez nem az a jány, aki a sivatagban májzbitézett? Please, save your medicines for those who need them most. Oh, well, if you're sure. Nem kér a gyógyszerből az öcsi. Inkább a sebesülteknek tartogatja. Hát gondolom mindenki Svájcba menekül. I felt my brother's presence. You did? I fear he is in Ultima's thoughts again. But why now, after 5 years of silence? A kristály miatt. I cannot keep him sealed away much longer. Nem bírja már sokáig, azt mondja. Bent tartani. Ebben az esetben nem érvényes a jobb kin, mint bent szabály. Do not dirty your hands. Look at them all. Like a river flowing to the sea. Or moths to a flame, perhaps. The crystalline dominion their light in the darkness. More and more lose their homes to the blight. Igen. And set out in search of sanctuary. Hát ugye egyre több otthon elveszik a fertőzés miatt. To the Dalmekian levies and leave to find new livelihoods. Mindenki Svájcba menekül. What is it that you seek in the Dominion, Your Grace? De miért jön ő ide? Oh, Dion Nessaj. You mean the Crown Prince of Sanbreque? A herceget keresi. He has many titles. Ah. Dion the Bold, Prince of Dragoons, Odin's Nemesis, or simply Bahamut. A sárkány herceget keresi az öcsi. I met him once, when we were children. He was a chivalrous soul even then, and has served his empire indefatigably ever since. Gyerekkorukban találkoztak, tehát gyakorlatilag konfirmálhatjuk, hogy ő nem a Muttertól van, hanem a Mutter azóta nemzett még egy trónörököst. Bár ettől még ez se biztos, mert a félrekefélés benne van, de valószínűleg nem. Hát idősebb, vagy egykorú Joshuával. Our world lurches ever closer to the abyss, and a hidden hand ushers us onward. Ultima's influence extends to every nation, Sanbreque included. If His Highness is the man I believe him to be, and I pray that he is, this truth will not have escaped his notice. Joshua abba bízik, hogy a herceg jó ember, és lehet rá számítani. As the mother crystals fall, the eternal flame wavers, and the azure sky begins to bruise. How lucky we were to be blessed by the crystals, and yet how spoiled. Like canaries in a gilded cage, growing fat on seed. Öltői a fiú. But now,
The bars are closing in, and we must take flight. Painful though it be to leave our home behind, it is what we must do to be free. Srácok, aki el akar menni, menjen el, jó? De idegeltek a chaten. Which is it that men cannot live without? A blessing that leads to damnation, or a freedom that leads to deprivation? I do not yet know the answer to that question. Do you, Clive? Your Grace, let us Valószínűleg find a azért place to látta rest Clive is a a while. csuhást, mert hogy We can Ultima return by figyeli őt. Dalmatian Trail once you have recovered your strength. És ezt érezte I Joshua is. realize your duty is pressing, but if your health should fail... I know. Thank you, Yote. Szóval akit így látunk vízióban, az valószínűleg Ultima. A csuhás alakjában. Hiába van bezárva a Joshuába, gondolom. Éteri síkon tud közlekedni, figyelgetni, varázsolni, mert ő idézte meg ott a tűzdémont. Csak manifestálódni nem tud, mert azt a formáját magába zárta Joshua. De érdekes, hogy találkozni akar a herceggel. Sárkány herceggel. És bízik a józanítélő képességébe. Végül is ő nem feltétlenül az apja, vagy a muter. És ez a homokosok fővárosa. A titán otthona. Ők akarják ugye megtámadni Svájcot. Ott a miniszterelnök. Elvégre köztársaság. És a titán. There is a literal sea twixt you and your prize. The armies of Sambrek need but sit back and watch as you harmlessly lap against their walls. They are dug in like ticks and seek to draw out this siege, knowing the capital's stores are nigh bottomless. Azt mondja a titán, hogy ők ott nagyon jó befészkelték magukat, esélyünk sincsen ostromolni. Goaded into war without any thought as to what chaos it might reap. Republican soldiers starve while waiting for orders from Randalar. If you would but take the field, their bellies would be full by nightfall. If I take the field, so too will Bahamut, and our duel will shake the island to its foundations. Amiről már beszéltünk, nyilván tök egyszerű lenne, hogyha ő oda menne titánként, az bedöntené a várost, de akkor Bahamut is megjelenne, a sárkány, a herceg, az beleremegne az egész világ. Instead of liberating the Dominion, you would doom it to destruction. És elpusztítanának minden. Unless that is what you desire. Atombomba. If our learned advisor has a solution to propose, we should be glad to consider it. De akkor hogy akarják bevenni Svájcot? Ha ostromolni nem lehet? Hát baszássa, már bocsánat. Ott a muter. Ott a muter. Hát szexel lehet bevenni. Hát ez a politikára a megoldás, gyerekek. Ezek még... What is the meaning of this, Lord Kupka? What it means is that I am disinclined to advise you any longer. Na, akkor ott volt a gyerek, akkor megtudtuk, tényleg nemzett egy új gyereket. On their faces when you walked through those doors. A perfect picture of stupefaction. They could not believe their eyes. Though I confess, I had my own doubts whether or not you would accept my invitation.
Titán hívta meg ide a nőt. De viccet félretéve most mi a terv? Szövetkeznek? Ki ellen? Such shocking news. Sid isn't a son of a whore. He's the son of an empress. Your own dear Clive. Absurd. Who fed you these lies? I have never spent a moment among criminals, save at the gallows. I came here with my son, not to entertain your baseless accusations, but to Szóval ő megtagadja Clive-ot, hogy nem a saját gyereke, azt állítja? put an end to the senseless hostilities between our nations. Very well. You need only agree to the terms I set out. Sid took the life of someone dear to me, a woman by the name of Benedicta. I swore to take his in turn. Vagy Clive, Sid, már lehet, hogy fasságot mondok, bocs. Disagreeable to you, I take it. You would finally be rid of the stain on your noble name. A kölyök az ő gyereke a császártól, azt már megbeszéltünk. In your capable hands. Your Imperial Majesty. Igen, szövetséget akarnak kötni. Ő pedig csak egy dolgot szeretne, bosszút állni. And all for the love of a common whore. Dominant or no, one cannot hide one's breeding. And beasts will ever belong with beasts. There are greater things in store for you, my darling Olivier. Soon enough, you shall be the crown prince of Sambrec. Hát de mi van a bátyjával? And when your father goes to meet great Griga, you shall be emperor of all you survey. The old order shall come tumbling down. Én gyanítom, hogy ez igen erős szerszes szituációban van ez az asszony, tehát hogy szerintem a saját férjét meg a herceget is meg akarja ölni, hogy az ő fia legyen a császár. And you will rebuild the world. Most az a kérdés, amit nem értettem, hogy Clive vajon tényleg nem az ő gyereke-e, hanem valaki mástól fogant. Glorious image. Soon. De egyértelmű, nyilván a saját gyerekét akarja a trónra ültetni, hiszen a gyerek bátyja az nem tőle van. Jó, szóval a titán szövetkezik a császárral, csak hogy bosszút álljon a csajáért, és Clive-ékat elkapja. Oké. A vihar után. 2 kristály elpusztult. Újabb szövetség köttetett a titán és a muter között, hogy minket eltegyenek láb alól. Úgyhogy Svájc úgy néz ki, érintetlen marad. És akkor most már csak Odinék állnak a császár ellen. A lovasok keletről. Hát innen fogjuk folytatni, srácok, majd pénteken délután. Addig fölkerülnek a vodok, meg mindenki emészgetheti a sztorit magának. Dulva! Ez a játék még mindig állat és zseniális, úgyhogy nem áradozok róla többet. De nagyon fasza volt a mai nap is, srácok, úgyhogy köszi, hogy így hosszan velem tartottatok ma is. Holnap dolog van, bőven rengeteg, de délután igyekszem, és csapatjuk a Forma 1-et is, úgyhogy igyekszem változatossá tenni a dolgokat, de a héten lesz Aputest podcast is, megyek Debrecenbe, honfoglalózni is fogunk péntek délelőtt veletek együtt, lesz minden, úgyhogy csekkoljátok a menetrendet, minden ki van írva, igyekszem a vodokkal is, minden content érkezik, ahogy csak tud. Srácok, köszönöm szépen ma is a velem tartásokat, a támogatást,
a szurkolást, a sztori közös értelmezését, meg minden egyebet. A Final Fantasy-t péntek délután folytatjuk, de mondom, minden ott van kiírva. Legyen kellemes estétek és jó pihenés, srácok. Köszi, hogy itt voltatok. Szevasztok! Pa-pa!